Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur-bhakta-vrinda Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur-bhakta-vrinda Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur-bhakta-vrinda Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur-bhakta-vrinda Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur-bhakta-vrinda Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur-bhakta-vrinda Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur-bhakta-vrinda Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur-bhakta-vrinda Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur-bhakta-vrinda Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur-bhakta-vrinda Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Megy? Tessék? Hare Krishna. Hare Krishna. Mindenki. Hare Krishna, everybody. Hare Krishna mindenkinek. Here we are in Budapest. Itt vagyunk Budapesten. For all those devotees who are in még egy pár, mert for all those devotees who are not here, hope you're all well. Azoknak a baktáknak, akik nincsenek itt, mondom, hogy remélem, hogy jól vagytok. For all those devotees who are here, we hope you're also well. És akik itt vagytok, remélem, hogy ti is jól vagytok. And if you couldn't attend, well, Hare Krishna, we hope you can
watch over there. És hogyha nem tudtatok részt venni, akkor remélem, hogy meg tudjátok nézni. We are going to be celebrating Jagannath Ratha-yātrā next Saturday. Következő szombaton fogjuk ünnepelni a Ratha-yātrát. For the following week, there will be classes here in Budapest on Lord Jagannath. És a következő héten itt Budapesten az Úr Jagannathról szóló leckéket fogjuk hallani. And today I'm going to start by giving a class. És ma ezt elkezdem azzal, hogy én tartok egy I'm leckét. going to try to refer to, I have no notes, Nincsenek jegyzeteim, but I'm going to, I do have Caitanya-caritāmṛta, and as you can see, I'm using that as a reference. de itt van nekem a Caitanya-caritāmṛta, és ahogy látjátok, abból fogok olvasni. For those of you who have your Caitanya-caritāmṛta, this is Madhya-līlā chapter 13, verse, verse 110. A Caitanya-caritāmṛta Madhya-līlā 13. fejezetéből fogunk olvasni, és a 110. verset. Úgy csináljátok, hogy az mozdul, az a ventilátor? Hogy megy. Itt van egy másik is. So, Guru Maharaj. but before, just a opportunity for service. De előtte van egy lehetőség szolgálatot végezni. We are making available the opportunity to give donations to help with our Ratha-yātrā festival. Van lehetőség adományt adni a Ratha-yātrā fesztivált segíteni. Now, if you wonder where to give that, then you can see the following information, and transfers can be made there. Hogyha szeretnétek tudni, hogy lehet adományozni, akkor a vetítésben láthatjátok. Megvan rajta? No, there's no limit if you're wondering that you're going to be sending too much. Nincs határ, tehát nem kell aggódni azon, hogy esetleg túl sok pénzt küldök. We have a very good festival, and this will be the first one following COVID days. Nagyon jó fesztivált tervezünk, és ez lesz az első a Covid napok után. So we haven't had one for 2 years or 3 years, something like that. 2 vagy 3 évig kimaradt. And this is sort of a new experiment, you could say. Ez most egy új kísérlet. Because usually for the last, how many years have we been doing Ratha-yātrā? 25 more. 94, I think we had it first. Anyway, for so many years, since day one, Ratha-yātrā cart has come from the UK. Nagyon sokáig a szekér a fesztiválra az Angliából jött. Since Brexit, that's become even more of a difficulty. A Brexit óta ez még nagyobb nehézségé vált. And it seems that in all those years, the person who was bringing the cart, Titikṣu somehow he's aged. És úgy tűnik, hogy az idők alatt Titikṣu, aki mindig elhozta a szekeret, megöregedett. So therefore we're going to bring the cart from Prague. Ezért most Prágából fog jönni a szekér. And it'll be, from what I hear, somewhat smaller. És úgy hallottam, hogy ez egy kicsit kisebb szekér. But it's just next door. De itt van a közelben. So it will be easy to bring here. Könnyű lesz elhozni. Hopefully. Remélhetőleg. So we're shooting to make it a very participatory festival, so people can participate very easily. Az a tervünk, hogy egy olyan fesztivál legyen, amiben nagyon könnyen részt tudnak venni sokan. And if you like to
assist with that, then this is where you can transfer Lakshmi to. És hogyha szeretnétek ezt segíteni, akkor látjátok, hogy hogy tudtok pénzt utalni. Make it very clear who you're transferring it to. Maybe put there Ratha-yātrā. Legyen nagyon egyértelmű, hogy milyen célra külditek, írjátok bele, hogy Ratha-yātrā. Don't put my name there, otherwise it'll be confusing. Ne az én nevemet írjátok, mert ez zavaró lenne. We're going to start off by chanting Lord Jagannath's name. Az Úr Jagannath nevének éneklésével fogjuk kezdeni. And the last line of the Jagannath Ashtakam, A Jagannath Astaka utolsó which I sorával, think everybody is familiar with. amit azt gondolom, hogy mindenki tud. Forgot to press this thing again. Okay. So, Jagannatha Swami Nayana Patagami Nayana Patagami Bhavatu me Jagannatha Swami Nayana Patagami Nayana Patagami Bhavatu me Swami Nayana Patagami Nayana Patagami Bhavatu me Jagannatha Swami Nayana Patagami Nayana Patagami Bhavatu me Jaya Jagannath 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 Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Baladev, Jai Subhadra. Jai Jagannath, Jai Jagannath, Jai Baladev, Jai Subhadra. Jagannatha Swami Nayana Patagami Nayana Patagami Bhavatu me Jagannatha Swami Nayana Patagami Nayana Patagami Bhavatu me Jai Jagannath Swami ki jai. Jai Srila Prabhupada ki jai. Sri Siddhanitai Vijaya Gauranga ki jai. I'm just looking up
one verse from Jagannath-astaka. Keresek egy verszakot a Jagannath-astakából. And I can't find the verse I'm looking for. Okay. Para Brahmapida Kubalayadvalut Palanayano Nivasi Niladro Nihita Charano Nanta Shirashi Dashanando Radha Sarasavapura Linga Shido Jagannath Sami Nayana Pattagami Bhavatume. He is the ornament of the head of Lord Brahma, and his eyes are like the full-blown petals of the lotus. He resides on the Nilachala hill, and his lotus feet are placed on the heads of Anantadev. Lord Jagannath is overwhelmed by the mellows of love, and he becomes joyful in embracing the body of Srimati Radharani, which is like a cool pond. May that Jagannath Swami be the object of my vision. Ő a Parambrahma fején ékeskedő dísz, szeme olyan akár a kék lótuszvirág szirmas, az Afír hegyhez hasonlatos, Nílácsala templomban lakik. Lótuszlábait az Úr Anantadéva fejei nyugtatja, lényét transzcendentális szerelmi hangulatok árasztják el, és csak akkor válik elégedetté, ha magához ölelheti az isteni Srimati Radharani mézédes alakját. Bárcsak a világ mindenség ura kegyesen megjelenne a szemem előtt. Jai Jagannath Swami ki jai. Namo Shribraya Krishna Krishnaya Bhutale Śrīmad Bhaktivedanta Swami Riti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravari Pricharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshakarine Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivashari Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Minden jól megy? Jó. Hogyha emlékeztetsz a végén, megint emlékem majd, hogy hol lehet adományozni. Last night we had a little kirtan. Tegnap este volt egy kirtanunk. And I ended up by asking devotees to meditate on the meaning of this sentence, Jagannatha Swami Nayana Patagami Bhavatume. Jagannath Swami, please kindly be visible unto us, as Prabhupada would translate it. És azzal fejeztük be a kirtant, hogy megkértem a baktákat, hogy meditáljanak ezen a refrénen, ezen a soron, amit éneklünk, Jagannatha Swami Nayana Patagami Bhavatumé, ami azt jelenti, hogy bárcsak a világ mindenség ura kegyesen megjelenne a szemem előtt. May that Jagannath Swami be the object of my vision. Bárcsak ez a Jagannath Swami láthatóvá válna my question is that if you're in the temple of Lord Jagannath with Jagannath on the altar, tehát az a kérdésem, hogyha az ember egy Jagannath templomban van, ahol Jagannath van az oltáron. If you're in a Ratha-yātrā festival with Jagannath on the cart. Hogyha valaki Ratha-yātrā fesztiválon van és Jagannath ott ül a szekéren. Then what is the purpose of that prayer? Akkor mi a célja ennek az imának? Because he's visible. Hiszen látható. So no doubt there are multiple explanations. Kétségtelen, hogy erre van több magyarázat. But it's certainly something that's worth meditating on. De kétségtelen, hogy érdemes rajta meditálni. And we'll see that today's talk, there's actually a lot of emphasis on just on this point of entering deeply into the meaning of statements of the Lord or Scripture. A mai leckén fogjátok látni, hogy az a cél, hogy megértsük, hogy milyen fontos mélyen meditálni, belépni a Szentírások szavaiba. And that comes
devotees' means of purification. Ezáltal a bakták megtisztulnak, And not only of purification, but it's the means by we're able to think about Krishna constantly. és nem csak tisztulást eredményez, hanem ahhoz is vezet, hogy állandóan tudjunk Krishnára gondolni. Jagannath Swami Nayanapatagami Bhavatumi. So, Smartavyam Shatatam Vishnu, the whole point of Krishna consciousness is to always be remembering Krishna. A Krishna tudat célja az, hogy mindig tudjunk emlékezni Krishnára. How much do we remember Krishna? Mennyit emlékszünk I don't Krishnára? know, you can try and take a day with a stopwatch and, press the minutes that you're thinking of Krishna or thinking of Krishna's service, and then you get an idea of the percentage. Hogyha megnéznénk, egyszer fognánk egy stopperórát, és akkor mérnénk mindig, hogy mennyit gondolunk Krishnára és Krishna szolgálatára, akkor kapnánk egy százalékot. 6-7 hours of nighttime is generally out of the question. Éjszaka ugye 6-7 óra az általában kiesik. Who knows what we talk about when we're taking prasadam? Ki tudja, hogy miről beszélünk prasádam evés közben. And when we get up, are we thinking about Krishna, praying to Krishna, or are we just like really in the daze? Amikor felébredünk, akkor vajon Krishnára gondolunk-e, imádkozunk-e, vagy csak úgy telik a nap? And in the time in between, what do we talk about? What do we think about? És napközben miről beszélünk, mire gondolunk? When it's not about Krishna, then our percentage decreases. Hogyha nem Krishnáról, akkor ez a százalék, ez csökken. Smartavyam satatam Vishnu. So satatam, just like satatam kirtayanto mam, always. Szatatam azt jelenti, hogy mindig. This is just concluding the previous scene of the Lord's dancing at Ratha-yātrā. Itt ér véget az előző jelenet, amikor az Úr táncolt a Ratha-yātrán. Text 110. 110-es vers. Well, I'll read text 109. Elolvasom a 109-est is. Caitanya Mahāprabhu has fallen on the ground in ecstasy. Az Úr Caitanya extázisban a földre esett. When water flowed from his eyes and sometimes through his nostrils, and foam fell from his mouth, these flowings appeared to be torrents of nectar descending from the moon. Szeméből és néha az orrából is ömlött a víz, szája pedig habzott. Mindez olyan volt, mintha a holdról hömpölyögne alá egy nektár zuhatag. We don't translate. We don't translate. Okay. Right? Well, okay. The foam which fell from the mouth of Sri Caitanya Mahaprabhu was taken and drunk by Shubhananda because he was very fortunate and expert in relishing the mellow of ecstatic love of Krishna. Would you do that? Tudjátok ezt csinálni? Remember, he looks like, although he's doing all these extraordinary things, Caitanya Mahaprabhu sort of looks like a human being. Ne felejtsétek el, hogy ha bár ilyen rendkívüli dolgokat csinál, Caitanya Mahaprabhu úgy néz ki, mint egy ember. Prabhu, can you stand up for a minute? Felállnál egy pillanatra? How tall are you? 1 meter 93 if I'm straight. Okay, so now another half a meter on top of that. Ez egy 193 cent, és még fél métert számoljatok rá. So he's not that high, Ő nem annyira magas, but still imposing. de még mindig lenyűgöző. And so all of these things are coming from Caitanya Mahaprabhu's mouth and nose, and here is Shubhananda. He is taking it. This is all nectar, Mahaprasadam. Tehát jönnek ezek a dolgok az Úr Caitanya szájából, orrából, és itt van Shubhananda, aki ezt meg elfogadja, és Mahaprasadamnak tekinti. So that's called faith. Ezt nevezik hitnek. After performing his devastating dance for some time, Sri Caitanya Mahaprabhu's mind entered into a mood of ecstatic love. So this earlier dance that Caitanya Mahaprabhu was doing was very devastating, great word.
Caitanya Mahāprabhunak ez a korábbi tánca, ez ilyen pusztító volt, ez egy jó szó rá. It seemed to be quite devastating on him. Úgy tűnt, hogy pusztító hatással van rá is. And it was certainly devastating to everybody who was watching. És kétségtelenül pusztító hatással volt a szemlélőkre. So it exhibiting different ecstatic symptoms. Különféle extatikus szimptomákat nyilvánított meg. One of them is called devastation. Az egyiket úgy hívják, hogy pusztítás. Vyabhichári bhava. And of course there are other combinations of many ecstasies that manifest in very sort of excessive and what appears to us to be very devastating. És ezek a különböző szimptomák nagyon extrém módon nyilvánult meg, ami számunkra ilyen pusztítónak tűnik. It's just like sometimes when devotees dance, they're like really beating away, and then all of a sudden when things get, kirtan becomes a little smoother, then it flows and it's more gentle. Mint ahogy a bakták is van, amikor nagyon-nagyon hevesen kirtanoznak, és aztán változik a dallam, és akkor ilyen lágyabb lesz, szelidebb a kirtan. And it all depends here on what's the state of Caitanya Mahaprabhu's mind. És itt ez mind azon múlik, hogy milyen Caitanya Mahaprabhu elmeállapota. So now his mind entered into a different mood. Most az elméje egy másik hangulatba kerül. After abandoning the dancing, the Lord ordered Swarup Damodar to sing. Understanding his mind, Swarup Damodar began to sing as follows. So this is a well-known verse. I don't know it, but it seemed to be a well-known verse. Úgy tűnik, hogy ez egy jól ismert vers. Seita parananata painu jahalagi madanadani juri genu. It's in Orion. Now I have gained the Lord of my life, in the absence of whom I was being burned by Cupid and was withering away. Azt lehet fordítani. Most elnyertem életem urát, akinek távollétében Kámadéva heve égetett, és amitől teljesen elhervadtam. Now, here Srila Prabhupada points out in the purport that this song is representative of the whole Ratha-yātrā festival. Ennek a versnek a magyarázatában Srila Prabhupád rámutat arra, hogy ez a vers az egész Ratha-yātrā fesztivál hangulatát képviseli. It refers to Śrīmati Radharani meeting Krishna at Kurukshetra. Arra utal, amikor Śrīmati Radharani találkozott Krishnával Kuruksétrán. He translates it like this: Now I have gained the Lord of my life. Oh, same translation is there. I don't know. Is it just Lord Chaitanya's interpretation, understanding of it, or is this actually from some kind of drama or book or song that talks about Radharani's meeting with with Krishna? Nem tudom, hogy ez csak az Úr Chaitanya megértése ezzel a verssel kapcsolatban, vagy ez valamilyen színdarabból, vagy valamilyen műből származik ez a vers. I tried to look it up. I googled it, but I didn't find anything else except reference back here to Caitanya-caritāmṛta. Rákerestem, próbáltam megtalálni, de nem találtam máshol, csak ugyanide mutatott vissza a kereső. Caitanya-caritāmṛta. There was a solar eclipse, and people, especially kings, brahmanas, came from all different parts of India, perhaps beyond that. Napfogyatkozás volt, és királyok és brámanák jöttek India minden részéről, és lehet, hogy még azon kívülről is. And to bathe there are 5 lakes at Kurukshetra. Hogy megfüredjenek, 5 tó van Kuruksétrán. Who's been at the Kurukshetra? Ki volt Kuruksétrán? Just a couple. And
those lakes were created by Lord Parashuram long time ago. Azokat a tavakat az Úr Parasuráma hozta létre jó régen. Actually, they were the blood of the Kshatriyas that he killed and he collected it there. Igazából a ksatriák vére gyűlt össze ezekben. Doesn't look like blood now, it just looks like water. Most nem vérnek tűnik, hanem víznek. And so it's a holy place, Kurukshetra. It's been a holy place since ever. Tehát ez egy szent hely, és időtlen idők óta szent hely. And people have been coming there for many, many yugas. És sok juga óta zarándokolnak ide az emberek. So Krishna was in Dwarka at this time, and then all of the Yadus, they all came along with their wives and their paraphernalia. So it was a big trip. Kurukshetra was just quite close to New Delhi. Krishna Dvárakában volt, és ott a ragyaduk mind eljöttek ide a királynőkkel, nagyon sokan jöttek, és Kurukshetra közel van Delhihez. And Brijbasis came to hear, somehow came to hear of the fact that Krishna was coming, and they wanted to also go see him. És valahogy a Brijbászik is értesültek erről a hírről, hogy Krishna ide fog jönni, és akartak találkozni vele. And this is described in Bhagavatam, 80, these chapters, I don't know, maybe it starts 79, 80, 81, 82, 83. És a Bhagavatam leírja valahol ott a 79, 80, 81, 82, 83. fejezetben. Very interesting because at this stage, Krishna is quite old. He's like 80 or so. Nagyon érdekes, mert akkor Krishna már elég idős, olyan 80 év körüli. And when Mother Yashoda is there, then she sits him in her lap. És amikor ott van Yashoda anya, akkor az ölébe veszi. So that means in Vedic system, it doesn't matter how old you are, you can sit in your mother's lap. Úgy tűnik, hogy a védikus rendszerben nem számít, hogy mennyi idős vagy, édesanyád ölébe ülhetsz. Provided that she can hold you. Hogyha elbír. So you can imagine what that looked like, Krishna sitting in Yashoda's lap, and all these kings are coming to visit him. Képzelem, hogy milyen lehetett, hogy ott ül Krishna, Yashoda anya ölébe, és jönnek ezek a királyok hozzá. And at some point, when all of the other relatives left, then the gopis came and came to Krishna's tent. De valamikor, amikor a többi rokon elment, akkor a gópik odajöttek Krishna sátrához. But some people say they came in the tent, others that Krishna went out and met them in a secluded place. Van, aki azt mondja, hogy bejöttek Krishna sátrába, mások pedig azt mondják, hogy Krishna kijött, és egy félreeső helyen találkozott velük. And when they met, when the gopis saw Krishna, they were so overwhelmed that they became sort of immobile. És egy nap, amikor találkoztak, akkor annyira lenyűgözte őket ez az élmény, hogy mozdulatlanná váltak. They couldn't talk, they couldn't move, they couldn't greet Krishna. Nem tudtak beszélni, nem tudtak megmozdulni, nem tudták köszönteni Krishnát. So Krishna embraced them. Akkor Krishna megölelte That őket. means as many gopis as there were, he expanded himself. Vagyis amennyi gópi ott volt, annyi felé kiterjesztette magát. And he embraced them tightly enough that it brought them back to consciousness. És olyan erősen megölelte őket, hogy ettől eszméletükhöz tértek. And then there was a conversation. És aztán volt egy beszélgetés. And now let's see how that conversation went. Where are we? I got so many arms open. Okay, let's see. Śrīmad-Bhagavatam, that means it's 10, what did I say? 1082.
Krishna and Balaram meet the inhabitants of Vrindavan. So, oops, that's 83. And, okay. This is verse 39. 1082:39. 1082:39. 10:82. And since, anyway, devotees, I think everyone has on it. Yeah, you got folio on telephones. There's no Hungarian to this. While gazing at their beloved Krishna, the young gopis used to condemn the creator of their eyelids, which would momentarily block their vision of him. Now, seeing Krishna again after such a long separation, with their eyes they took him into their hearts, and there they embraced him to their full satisfaction. In this way they became totally absorbed in ecstatic meditation on him, although those who constantly practice mystic yoga find such absorption difficult to achieve. Ez a 10. ének 82. fejezet 39. verse. Then the Supreme Lord approached the gopis in a secluded place as they stood in their ecstatic trance. After embracing each of them and inquiring about their well-being, he laughed and spoke as follows. So, yes, Vishwanath Chakravarti expanded himself. And then he woke them up and he said, "Are you now relieved of your pain of separation?" Then Krishna continues, "My dear girlfriends, do you still remember me? It was for my relative's sake that I stayed away so long, intent on destroying my enemies." So, asking gopis whether they remember Krishna was sort of an insult. Megkérdezni a gópiktól, hogy emlékeznek-e még Krishnára, ez egy sértés volt. He, wasn't doing anything else. They weren't doing anything else other than thinking of him constantly. Mert más se csinálnak, mint hogy állandóan Krishnára emlékeznek. But then immediately, in other words, it's sort of putting them on a defensive. De ettől neki kellett ilyen védekező helyzetbe kerülni. And then Krishna also excuses himself and gives the explanation why he wasn't staying with them or why he didn't return for this long, long period of time. És akkor Krishna igazából így magyarázza, hogy hát miért is nem ment vissza ilyen hosszú ideig hozzájuk. He says, I had to leave for my relative's sake, in other words, Vasudeva and Devaki. Azt mondja, hogy hát egy szempontból a rokonai miatt kellett eljönnöm, Vasudeva és Devaki miatt. And the Vrishnis, and then I had to stay away so long, intent on destroying my enemies, and then I had to kill my enemies. És aztán a másik ok, amiért el kellett jönnöm, hogy megöljem az ellenségeimet. Krishna actually did come back quite often. De Krishna elég gyakran visszament amúgy. But still, every time he came back, he also left. De mindig, amikor visszament, el is jött újra. So it was just really rubbing salt in the wound. Ez csak így nehezítette a helyzetet. And even at times in ecstasy, the gopis say, "You should stop this coming and going. It's too painful for us." És még akkor is mondták, hogy ne csináld ezt, hogy itt jössz és mész, mert ez nekünk túl fájdalmas. Better you don't even come back. Jobb, ha nem is jössz vissza. Because it hurts more when you leave than at least when you're gone. Mert fájdalmasabb, amikor mész el, mint amikor legalább nem vagy itt. And the second point that Krishna gives is that Kamsa, to so many other demons who were burdening the earth, Krishna's duty was to dispose of them all. És a második ok, amit Krishna mond, az, hogy Kamszát és a többi démont, akik terhelik a földet, el kellett pusztítania. Vinashaya chadushkritam.
So, do you think perhaps I'm ungrateful and thus hold me in contempt? Contempt is a heavy word in English. Avadhyayata. Avadya. You hold me in contempt. Contempt means, and therefore you don't, it's something between you don't like and hate. Contempt is in between. Ez az angol szó, amit itt látunk, ez a nem kedveli, gyűlöl között valami határ. Megvet. So he says, maybe you think I'm ungrateful for all the love that you gave me, and therefore you're angry with me. Lehet, hogy hálátlannak gondoltok, hálátlannak a szeretettel, amit ajánlottatok nekem, és ezért nem szerettek. And then Krishna gives the most absurd argument. És aztán Krishna a legabszurdabb érvet mondja. After all, it's the Supreme Lord who brings living beings together and then separates them. Végül is a legfelsőbb Úr az, aki az élőlények találkozását és elválását elrendezi. Anyway, it has nothing to do with me anyway. It's God who's responsible for bringing us together and separating Különben is, us. hát ez nem rajtam múlik, mert Isten az, aki összehoz és elválaszt embereket. And here's a commentary by Vishwanath Thakur. És itt van egy magyarázat Vishwanath Thakurtól. So the gopis are angry. Tehát a gópik dühösek. No, we didn't think of you for a moment. Nem, mi egy pillanatra se gondoltunk We rá. got better things to do. We got our families. We have so many duties, milking cows and churning butter. Van jobb dolgunk is, van családunk, kell a teheneket megfejni, vajat köpülni. Don't you think we just sort of lounge around with nothing to do but think of you? Azt gondolod, hogy csak úgy semmi tennivalónk nincs, és csak úgy rád gondolunk? So he says, we're not like you. Azt mondják, hogy mi nem vagyunk olyanok, mint te. Your heart is shattered by remembering us day and night, and you're giving up all sense enjoyment in your distress of separation. Rather, we haven't remembered you at all. In fact, we've been quite happy without you. So that's the extremities of divine love. Ilyenek az isteni szeretet extrém megnyilvánulásai. A lower level is when, yes, I missed you so much. Az alacsonyabb szint, amikor az ember mondja, hogy annyira hiányoztál. And then below that is, I didn't miss you at all. Alatta van az, hogy egyáltalán nem hiányoztál. And then above that is, I didn't miss you at all. És fölötte van az, hogy egyáltalán nem hiányoztál. So you have to know how to read which one is which. Tudni kell, hogy mi micsoda. And Krishna knows well what they're talking about. Krishna jól tudja, hogy miről beszélnek. But yes, it's a quite extraordinary argument. Krishna here is saying, oh no, it's not really me. I'm just an instrument in the hands of God who is responsible for everything. Nagyon különös, ahogy így Krishna mondja, hogy hát ez nem rajtam múlott, hanem Isten felelős azért, hogy történnek a dolgok. Just as the wind brings together masses of clouds, blades of grass, wisps of cotton, and particles of dust, only to scatter them again, so the Creator deals with His created beings in the same way. You can just translate that, I guess that's all. Okay. Are you translating? Ahogy a szél összehozza a felhőket, a fűszálakat, a pamutot és a porszemeket, hogy utána újra szétszórja azokat, úgy a teremtő a teremtményeivel ugyanígy bánik. No. No. Not here. So many files open here. Then a very famous verse. Aztán jön egy nagyon híres vers.
Mai bhaktir hibhutanam amritat bhaya kalpate dishya madasi matsneho bhavatinam madapana. Someone knows that verse? One person knows, you know the verse? One person knows the verse. Rendering devotional service to me qualifies any living entity for eternal life. By your prema for me, which has existed to bring the highest fortune, has caused you to attain me directly. I need a translation by Srila Prabhupada here. A nekem végzett odaadó szolgálat minden élőlényt képesít az örök életre, de a jó szerencséteknek köszönhetően különleges szeretet ébred bennetek irántam, ami által elértetek engem. These are by Banu Maharaj, and sometimes they're more technical than they are literal. Ez Banu Maharaj fordítása volt, az ő fordításai sokszor inkább ilyen technikaiak, mint szó szerintiek. So it's verse 160. Devotional service unto me is the only way to attain me. My dear gopis, whatever love and affection you have attained for me by your good fortune is the only reason for my returning to you. Ez a 160. vers, az Úr Sri Krishna így szólt: a nekem végzett odaadó szolgálat az egyetlen mód arra, hogy valaki elnyerjen engem. Kedves gópiaim, az egyetlen ok, amiért visszatérek hozzátok, az a szeretet és ragaszkodás, amely jó szerencséteknek köszönhetően felébred bennetek iránt. So just a little difference between the literary translation and the technical one. Látjátok a különbséget egy irodalmi fordítás és egy technikai fordítás között. Rendering devotional service to me qualifies any living being for eternal life, but your prema for me, which has existed to bring the highest fortune, has caused you to attain me directly. And that's very difficult to understand. Az elsőt sokkal nehezebb volt érteni. So Krishna's logic about this previous statement that it's God who's doing all of this is that I'm not able to do it because I'm controlled by your love. Krishna logikája mögött, hogy Isten rendezett el mindent, az, hogy hát én nem vagyok erre képes, mert a ti szeretetek irányít engem. So how could I have been the one responsible for leaving you? Tehát akkor hogy lehetnék én felelős azért, hogy elhagytalak benneteket? So here, Bhaktir Maihi Bhutanam. And then he says, a devotional service, now either in practice, out of the 9 processes, which is there emphasized by the word Mai Bhaktir Hi, by the little word Hi. Tehát itt ugye az odaadó szolgálatról van szó, és ez lehet a gyakorlati odaadó szolgálat, és erre ez a hi szócska utal, az odaadó szolgálat 9 folyamatára. Or affection for me qualifies all beings for liberation, so that affection really means love. Vagy az irántam való szeretet, ugye itt ugye szeretetről van szó. So either by sadhana bhakti or by prema bhakti, Krishna is controlled. Tehát a sadhana bhakti és a prema bhakti is uralja Krishnát. And that's explained throughout Bhagavatam. És ezt magyarázza az egész Bhagavatam. I'm just trying to remember other verse, but I can't remember it, so I'll just go on. Nem jut eszembe egy vers, amire gondolok. Úgyhogy folytatom. And Krishna says, the perfection of your prema, so that's where the word sneha. És Krishna azt mondja, hogy a prémátok tökéletessége, ugye ez a sneha szó. Sneha is a general form of love. A sneha a szeretetnek egy általános formája. Which is somewhat above the general prema, sneha, rag, man, anurag, and so on. So it's above regular prema.
Ebben a sorozatban, amikor megyünk így a prémának a szintjein keresztül, ez a préma felett áll. Although prema isn't regular. Habár a préma sem közönséges. So he says, but now it's by your love that I'm here. Tehát azt mondja, hogy most a szereteteteknek köszönhetően vagyok itt. It's just a very, unfortunately, short commentary here. Itt csak egy nagyon rövid magyarázat van. Because I'm just looking at one, but there are many. Mert most csak egyet nézek, de sok van. And here the point is that by prema, you cannot be separated from Krishna. És itt az a lényeg, hogy a préma által nem lehet elkülönülni Krishnától. So Krishna says, Bhavatinam madapana. He says, you've attained me by your prema. Azt mondja, hogy a prémátok által értetek el engem. That means even when Krishna is physically away, they're still with Krishna. Ez azt jelenti, hogy még ha fizikailag távol is van Krishna, akkor is Krishnával vannak. And of course, that's a topic we've talked about before. És persze ez egy olyan téma, amiről már volt szó korábban. Unpacking that whole concept of separation. Ez a távollét témájának a feldolgozása. And its extraordinary effects to manifest Krishna. És annak a rendkívüli ereje megnyilvánítani Krishnát. But Krishna will explain in a very sweet way. Jagannath will explain in a very sweet way how actually he's never separated from the gopis. De Krishna, vagyis Jagannath nagyon édesen fogja elmagyarázni, hogy ő igazából sosincs távol a gópiktól. So we're getting there bit by bit. Lassan odaérünk. Verse 144. 144. vers. And well, no, let me continue with this conversation. It's short. Hadd folytassam előbb ezt a párbeszédet, ami rövid. Now Krishna starts to preach. Krishna elkezd prédikálni. And he's really talking about jnana yoga. A gyána jogáról beszél. Yomam pashyati sarvatra, sarvam chamai pashyati, tasyaham na pranashyami, sarina pranashyati. This is the vision of the jnani. Ez a gyáninak a látásmódja. It's also the vision of the devotee in a different way. A bakta is így lát, de másképp. So, but that ultimately Krishna is everywhere. Végső soron Krishna mindenhol ott And van. Krishna is in everything. És mindenben benne van. So, dear ladies, I'm the beginning and end of all created beings and exist both within and without them, just as the elements, ether, water, earth, air, and fire are the beginning and end. Clearer reading. Ez a 1082:45. Let me read the Bhagavatam version. Dear ladies, I am beginning and end of all created beings and exist both within and without them. Yes, same. So Krishna is teaching this jnana yoga to them. Krishna ezt a gyána jogát tanítja nekik. In this way, all created beings reside within the basic elements of creation, while the spirit souls pervade the creation, remaining in their own true identity. You should see both of these, the material creation and the self, as manifest within me, the imperishable supreme truth. This is sort of Krishna's very malleable way of speaking. Krishna így Malleable, yeah, you twist it anyway. Tehát ahogy beszél, ezt így sokféleképpen lehet érteni. First he says he's not God. Először azt mondja, hogy ő nem Isten. Now he says he's God. Most azt mondja, hogy Isten. So as it suits him, Krishna uses different arguments. Ami éppen a kedvére való, Krishna úgy érvel. And of course you have to see the consistency in what Krishna says, because some would say, oh, this appears to be a contradiction. Is he or isn't he? És akkor persze kell látni, hogy mi a folyama Krishna beszédének, mert valaki azt mondta, hogy hát itt egy ellentmondás van, akkor most Isten vagy nem Isten? Well, of course he is. Persze, hogy Isten. But yes, Krishna is very tricky. De Krishna nagyon trükkös. You have to remember,
even as a little child, he was already stealing. Emlékezzetek rá, hogy még kisgyermekként is lopott, Always told lies. mindig hazudozott. So that's why this whole Caitanya pratijani hina me bhaktya pranashati, Krishna's reputation has already spread everywhere. Krisnának a hírneve már mindenhova elterjedt. So when he wanted to make some very irrevocable statement, he had Arjun say it. Mikor ilyen visszavonhatatlan kijelentést akar tenni, akkor ezt Arjunával mondatta. Caitanya pratijani. Okay, Arjun, you say this. Arjuna, te mondd ezt, Because maybe people won't believe me. mert lehet, hogy nekem nem fogják elhinni. So, having been instructed by Krishna in spiritual matters, the gopis were freed of all tinges of false ego because of their incessant meditation upon him. And with their deepening absorption in him, they came to understand him fully. Now, this idea of being freed from false ego or material contamination, Tehát ez a gondolat, hogy valaki mentes a hamis egótól és az anyagi szennyeződésektől. certainly can't apply to Krishna's eternal associates. Ez nyilván nem érvényes Krishna örök társaira. The gopis who came must have been from multiple types of devotees. Biztos, hogy ezek a gópik, akik jöttek, ezek különböző típusú bakták voltak. Sadhana siddhas, nitya siddhas, who knows who else. Szádana szithák, nitya szithák, és ki tudja, hogy még kik. And so material contamination is something that we read about a lot in the Bhagavatam. We read about great personalities who by the touch of the Lord or the darshan of the Lord, they become free from contamination. A Bhagavatamban mindenhol olvasunk arról, hogy nagy személyiségek azáltal, hogy kapcsolatba kerülnek az Úrral, megtanulnak, megszabadulnak minden szennyeződéstől. And often the question comes up, well, how do these people even have material contamination? És akkor felmerülhet ez a kérdés, hogy lehet, hogy egyáltalán volt szennyeződés ezekben a nagy They're személyiségekben. beyond all of those things. Már ezen túl kellene lenniük. So sometimes it can be a reference to those who are accompanying them and who are not so advanced. Néha ez utalhat azokra, akik ott vannak velük, és nem annyira fejlettek. Form of speech, Ez lehet a kifejezésmód, or just the fact that we're emphasizing this thing that as long as we're in this material world, different obligations tend to burden us. vagy lehet egy hangsúly azon, hogy ameddig itt vagyunk az anyagi világban, addig a különböző kötelezettségeink leterhelnek bennünket. And so here were the gopis, and they had all their family duties and obligations, and engaged with some people who weren't Vaishnavas. Itt vannak például a gópik, akiknek ott vannak a családi kötelezettségeik, és kapcsolatba kell lenniük olyan személyekkel, akik nem vajsnavák. So even if they were somehow in a very subtle way absorbed in any kind of material affection, then those things are all eradicated. Még hogyha valamilyen finom szinten kapcsolatban is vannak valamilyen anyagi szennyeződéssel, ezek mind eltűnnek. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur says that it's very difficult to tell people the truth. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur azt mondja, hogy nagyon nehéz az embereknek az igazat mondani. And of those people who are willing to accept the truth, És azok közül, akik hajlandóak elfogadni az igazságot, it's a very rare person who will accept all the truth. nagyon ritka az a személy, aki az igazságot teljességében The elfogadja. whole truth, nothing but the truth, so help you God. Az igazat, a tiszta igazat, So, Isten segítsen. yes, Sarva Dharman Parityaja, just Krishna and nothing else. Csak Krishna és semmi más. Now the gopis spoke. Aztán a gópik beszélnek.
and this is quoted here, and this is a very famous verse. Ez egy idézet itt, egy nagyon híres vers. Ahuschate nalinanaba padara vendam yogeshvarere vichintya maga bodhai shamshara kapa patitotarana valambam geham jusham bapimanas suditam sudana. The gopi spoke thus, Dear Lord, whose navel is just like a lotus flower, your lotus feet are the only shelter for those who have fallen into the deep well of material existence. Your feet are worshipped and meditated upon by great mystic yogis and highly learned philosophers. We wish that these lotus feet may also be awakened within our hearts, although we are only ordinary persons engaged in household affairs. This was the fordítod. Fordítod? Hogy az egész verset? Fordítod. A gópik így szóltak. Kedves Uram, akinek a köldöke olyan, mint egy lótuszvirág, a lótuszlábaid az egyetlen menedéke azoknak, akik beleestek az anyagi lét mély kútjába. A lábaidat imádják, és azokon meditálnak a nagy misztikus jogik és a nagyon művelt filozófusok. Az a vágyunk, hogy ezeket a lótuszlábakat nyilvánítsd meg a szívünkben, ha bár mi csak közönséges emberek vagyunk, akik a háztartási feladatokat végezzük. Now, this wasn't the first time Krishna had gave this instruction to the gopis. Nem először adta Krishna ezt az utasítást a gópiknak. He had instructed them in a similar way through Uddhava. Hasonló módon tanította őket Uddhaván keresztül. When Uddhava and Krishna were in Dwarka, amikor Uddhava és Krishna Dvárakában voltak, Krishna was really feeling great separation. Krishnának nagyon hiányoztak a And kisbászik. now this is also in Śrīmad-Bhagavatam. Ez a Śrīmad-Bhagavatamban is ott van. Uddhava visiting. Uddhava ellátogatott. Then after Balaram visiting Vrindavan. Aztán Balaram is ellátogatott Vrindavanba. For some reason, Shukadeva Goswami does not immediately describe any time that Krishna visited Vrindavan. Valamiért Shukadeva Goswami nem beszél arról, hogy Krishna is visszament Vrindavanba. Although it's stated, it's inferred in some verses. Habár néhány versben utal rá. So, because the situation is that the gopis are feeling separation from Krishna, and Krishna is feeling separation from the gopis. Mert ugye a gópiknak hiányzik Krishna, és a Krishnának hiányoznak a gópik. And you can see that this Jagannath festival is quite a lofty celebration. Látjátok, hogy ez a Jagannath fesztivál, ez egy nagyon nagy ünnep. In other words, it's the celebration of a very intimate exchange between Krishna and his devotees. Vagyis egy nagyon bensőséges viszonzást ünneplünk Krishna és a baktái között. We make it very simple when we talk to the general public. Amikor úgy az általános embereknek beszélünk róla, akkor nagyon leegyszerűsítjük. But devotees should really know what it is that they're doing. De a baktáknak igazából tudniuk kell, hogy mit is csinálnak. There are multiple times in which this topic is repeated in Caitanya-caritāmṛta. Caitanya-caritāmṛta többször is ismétli ezt a témát. It was one of Srila Prabhupada's favorite preaching programs. Srila Prabhupád egyik kedvenc prédikáló programja volt. Every city in the world, Prabhupada wanted Jagannath Festival. Prabhupád azt akarta, hogy a világ minden városában legyen Jagannath Fesztivál. And but the gopis had each other. De a gópik ott voltak egymásnak. They had each other to keep each other solace and to encourage each other. Tudták egymást vigasztalni, bátorítani. Krishna had nobody. Krishnának nem volt senki. So he couldn't go to his parents. Nem tudott a szüleihez menni. Couldn't go to his wives. Nem tudott a feleségeihez menni. Make me feel good that I'm missing some other woman.
beszélni arról, hogy segítsetek, hogy jobban érezzem magamat, mert hiányzik egy másik nő. They knew, and they were very sympathetic and actually appreciative of the gopis. Igazából tudtak róla, és nagyon együttérzőek voltak a gópikkal, nagyon értékelték őket. But there's just like only so far that women can appreciate, or wives can appreciate other women. De van egy határa, hogy egy feleség mennyire tud más nőket Whom értékelni, their husband has love for. akikbe szerelmes a férjük. So, but Krishna had nobody. De Krishnának nem volt senki. Balaram was there, Balarám ott volt, but it's a little embarrassing because he's the older brother. de egy kicsit zavarba ejtő, mert ugye ő a So báty. you can only become so intimate with your older brother. Tehát úgy van egy határa, hogy az ember mennyire bensőséges kapcsolatban van a Intimate meaning bátyjával. revealing your heart. Bensőséges alatt azt értem, hogy mennyire tárod fel a szíved. Even when Balaram and Krishna were playing holy during the time of the Shankachuda demon's appearance, De amikor Balarám és Krishna holit játszottak a Shankachuda démon megjelenésekor, then Balaram and his gopis were over here, and Krishna and his gopis were over there. So they weren't mixing together. Balarám és a gópjai itt voltak, Krishna és a gópjai pedig egy másik helyen, nem keveredtek egymással. And if because of the sort of wildness of Holi, they ended up mixing together, then things became very general. There was no intimate exchange. És amikor a holi vad lendületében egy kicsit így összekeveredtek, akkor ilyen nagyon általánosan viszonoztak egymással, nem bensőségesen. Śrīmad Radharani won't even look at Lord Balaram Śrīmati Radharani Balarámra még rá sem néz. in shyness. Szégyenlős And előtte. if he knows that, she's coming somewhere, he'll go out of his way to avoid her. És amikor Balarám tudja, hogy Radharani valamerre jönni fog, akkor egy másik úton megy, hogy ne találkozzanak. So who's Krishna God? Szóval ki van ott Krishnának? Person who, he has others who are the same age. Vannak mások is, akik vele egykorúak. Can he talk about these things to Arjuna? Beszélhet ezekről a dolgokról Arjunának? They talk a lot about weapons and fighting. Sokat beszélgetnek fegyverekről és harcról. That's Arjuna says. We used to lay in the Bhagavad Gita, we used to lay on the same bed, and we were talking about different astras and their mantras and so on. Ja, Arjuna mondja a Bhagavad Gitában, hogy egy ágyon feküdtünk és beszélgettünk fegyverekről, asztrákról. And there's a Sakya Ras, but even that Sakya Ras is of a lower nature. Szakjaraszában vannak, de ez egy alacsonyabb szintű szakjarasza. So, and neither is necessarily Arjuna or Pandavas. Bhima is also a similar age. Ugye Arjuna és a Pándavák, Bhima a hasonló korúak. That he can actually relate to them. De nem olyanok, akikkel igazából ezt meg tudja beszélni. So, but there's Uddhava. De ott van Uddhava. Now, amongst Krishna's associates, Uddhava in Dwarka is the most learned. Krishna társai közül Dvárakában Uddhava a legműveltebb. He's a constant associate. Állandó társa az Úrnak. He's his cousin, he's not his brother, so there's a little distance there. Unoka testvére, de nem a bátyja, van közöttük egy kis távolság. They're the same age. Egykorúak. And he's very confidential. Nagyon bensőséges kapcsolat. But he doesn't know Braja Bhakti. De ő nem tud a Braja Bhaktiról. So that's one of the reasons why Krishna sent him to Vrindavan. Ez az egyik ok, amiért Krishna elküldte őt Vrindavanba. Now, the reason I'm referring to is not that Uddhava just becomes learned in what the ultimate goal of spiritual life is. Nem csak azért utalok rá, mert így tanulta meg Uddhava, hogy mi a lelki élet végső célja. But once he knows about Braja Bhakti, once he sees the gopis, then he'll learn and he'll become qualified, and when he comes back, he'll be able to relate to Krishna.
De az is, hogy ugye amikor már látja, hogy a gópiknak, a bridgebásziknak a szeretetét, amikor visszajön, akkor már fogja ezt érteni, és tud viszonyulni Krisnához. So you must have experience when you're talking to somebody about something very personal, and like, you know, they're there, but they're not relating at all. Biztos volt már ilyen tapasztalatok, hogy valami nagyon személyes dolgot mondtok valakinek, és ott állnak előttetek, de egyáltalán nem tudnak hozzá viszonyulni. So it's unrewarding and it's not communication. Ez nem okoz jó érzést, és ez nem kommunikáció. You're not on the same wavelength. Nem vagytok egy hullámhosszon. So Krishna sent Uddhava with letters for everybody. Tehát Krishna Uddhavával leveleket küldött mindenkinek. Mother and father, cowherd boys, then said that he sent letters for every gopi, and especially Radharani. A szüleinek, a tehénpásztor fiúknak, és aztán valahol olvassuk, hogy minden gópinak, főleg Śrīmati Radharāninak. Others say that in the Bhagavatam there's just a generic message. Mások azt mondják, a Bhagavatamban csak egy általános üzenetről van szó. But that message is very similar to what he just said here. De az az üzenet nagyon hasonlít arra, amit itt is mondott. I'm everywhere, in everything, you're never separated from me, so please don't be concerned. Mindenhol ott vagyok, mindenben benne vagyok, sosem vagytok távol tőlem, úgyhogy ne aggódjatok. And this will come out later on. És ez majd később újra előjön. When Krishna is speaking like this, there's two ways to understand someone's communication. Amikor Krishna így beszél, akkor ugye kétféleképpen lehet megérteni valakinek a kommunikációját. Do you take their words verbatim, or do you interpret their words? Szó szerint veszed a szavait, vagy értelmezed a szavait? So both here and there, the gopis took the esoteric meaning of what Krishna said. Itt is és ott is a gópik Krishna szavainak az ezoterikus jelentését In other words, értették when meg. Krishna is talking about this jnana yoga, Vagyis amikor Krishna erről a gyána jogáról beszél, they're thinking, I mean, this can't be for real. He can't be saying this kind of stuff to us. azt gondolják, hogy hát biztos, hogy ezt nem gondolja komolyan, hogy What have we ezeket a got to do dolgokat with mondja yoga? nekünk. We're not yogis. We're not absorbed in philosophy. Mi nem vagyunk jogik, nem merülünk el a filozófiában. So rather they take the other view, which is this parokshavad, which is the indirect meaning of things. Ezt a paroksavádot veszik, vagyis a nem közvetlen jelentését a szavaknak. And to see things from that perspective, then they were satisfied. Abból a perspektívából szemlélve elégedettek voltak. So I won't explain what that is, because then that's also lengthy. Nem fogom elmagyarázni, hogy ez mi, mert az is hosszú ideig tartana. And while I wasn't planning to read many verses, És bár nem akartam sok verset olvasni, 45, ez a 45-ös, we haven't really gotten far yet. nem jutottunk még messzire. When this verse this verse starts, ahustate nalina naba padarvindam. Nalina naba. Naba means the belly button, well, not belly button, but the navel, and lotus navel. Náva köldököt jelent, és itt lótuszköldökről van szó. What is that verse by Kunti Devi? Namo nalina nétrája. Huh? Namo nalina nétrája. Namo Netraya, and so on. Huh? Pankaja nábhája. Namo pankaja Nábhája, máliné, namo Namo pankaja Pankaja nétrája, Máliné, namaste pankajálaé. Pankaja Netraya, Pankaji, yes. So this is indicating Krishna's navel. Ez Krishna köldökére utal. I don't know if you've looked at your navel lately. Nem tudom, hogy néztétek a köldötöket az utóbbi időben.
Does it resemble a lotus flower? Lótuszvirágra hasonlít? So it's rare to find someone with a lotus navel. Ritka találni valakit lótuszköldökkel. If they have a lotus navel, that's very beautiful. Hogyha valakinek lótuszköldöke van, az nagyon gyönyörű. So, and then of course, here they're also comparing Krishna's feet to lotuses. És itt Krisnának a lábait is lótuszokhoz hasonlítják. This verse is also here. We'll come to that verse a little later on. Kicsit később jön majd ez a vers. Yeah. So, so Krishna's lotus feet, when you really refer to lotus feet, the reference is generally because Krishna's lotus feet are a source of real sweetness, nectar, honey. Krisnának, amikor a lótuszlábáról beszélünk, ez utal az édességére, vagy a nektári mézre. And we, pray Krishna put his lotus feet in our hearts so that ceases or brings to an end all of our sufferings in the material world. És amikor imádkozunk, hogy a szívünkben jelenjen meg a lótuszlába, akkor azt akarjuk, hogy szűnjön meg a szenvedés, amit a világban tapasztalunk. So there's quite a bit Vishwanath Chakravarti goes through. I won't really go through all of the points he makes. Vishwanath sok mindenről beszél, nem fogok mindent elmondani. But this then becomes the last verse of this chapter. De ez lesz aztán a fejezet utolsó verse. And it's the only thing that the gopis are, at least here, recorded to be saying. És csupán ez van leírva a Bhagavatamban, amit a gópik mondanak. Elsewhere, for instance, in Gopal Champu, Jiva Goswami gives a lengthy sidash, Scolding? Scolding, yes. A real scolding that the gopis are giving Krishna. A Gopal Champuban Jiva Goswami például részletesen ír arról, hogy a gópik megszidják Krisnát. And in other shastras we read about that. Here he just makes it very short. Más szentírásokban is találkozunk ezzel, de itt a Bhagavatamban ez nagyon rövid. So this is what's going on in Kurukshetra. Tehát ez történik Kuruksétrán. And then after this, there follows prayers by kings, personified Vedas, and so many other very important parts. And this is coming to a conclusion of Bhagavatam. És aztán királyok ajánlják az imájukat, a megszemélyesült védák, itt a Bhagavatam végéhez érünk. And it's ending with one of the verses that Lord Chaitanya says when he first starts the Ratha-yātrā. És az egyik olyan verssel ér véget, amit az Úr Chaitanya akkor mond, amikor a Ratha-yātrá kezdődik. I imagine everybody knows it because Gondolom, hogy ezt mindenki tudja. they're supposed to know it. Kellene, hogy tudja. Jaiti janani baso devaki janmavado yaruvara prasida swar dorbe rasyan adarmam stira chara vrajinagna shushmita shri mukena rajapura vanitanam vardanam kamadevam. Do you know it? Tudod? So what you're supposed to say as soon as you wake up in the morning. Ébredéskor rögtön ezt kellene elmondani. That's the first thing that everybody's supposed to say. Az első dolog, amit mindenkinek mondania kellene. 10:90:48. It's in the last one of the final verses. Ez a 10. ének 90. fejezet 48. verse az egyik utolsó vers. And when Jagannath came out, this was the verse that Caitanya Mahāprabhu greeted Lord Jagannath with. És amikor kijött Jagannath, akkor ez volt az a vers, amit Caitanya Mahāprabhu elmondott neki. Lord Krishna is he who is known as Janani Vas, the ultimate resort of all living entities, and who is also known as Devaki Nandan or Yashoda Nandan, the son of Devaki and Yashoda. He is the guide of the Yadu dynasty, and with his mighty arms he kills everything inauspicious, as well as every man who is impious. By his presence he destroys all things inauspicious for all living entities, moving and inert. His blissful, smiling face always increases the lusty desires of the gopis of Vrindavan.
May he be all glorious and happy. Az Úr Sri Krishna, akit Janani-vászaként ismernek, és aki minden élőlény végső menedéke, és akit úgy is ismernek, mint Devaki-nandana, vagy Yasodánandana, Devaki és Yasodá fia. Ő a Yadu család vezetője, és erős karjaival elpusztít minden kedvezőtlenséget, valamint minden olyan embert, aki istentelen. Jelenlétével elpusztít minden kedvezőtlen dolgot az élőlények számára, legyenek mozgók vagy mozdulatlanok. Gyönyörű, mosolygó arca mindig fokozza Vrindában gópiainak kélyes vágyait, bárcsak dicsőséges és boldog lenne. So remember, Lord Chaitanya sang this song, "Now I have gained the Lord of my life, in the absence of whom I was being burnt by the Cupid and was withering away." Tehát emlékezzetek rá, ugye azt olvastuk, hogy what's the verse number? No, it's okay. So this is, and what we spoke was really sort of the background to what's going on in Ratha-yātrā. Eddig arról beszéltünk, hogy mi a háttere mindannak, ami a Ratha-yātrán történik. Context. So we understand what is the context in which Caitanya Mahaprabhu is speaking. Mi a kontextus, amikor Caitanya Mahaprabhu beszél? So verse 114. A 114. vers. When this refrain was loudly sung by Swarup Damodar, Sri Chaitanya Mahaprabhu again began rhythmically dancing in transcendental bliss. And it seems that Swarup Damodar Goswami was just singing this verse over and over again. Úgy tűnik, hogy Swarup Damodar Goswami újra és újra énekelte ezt a verset. And the car of Lord Jagannath began to move slowly, while the son of Mother Sachi went ahead and danced in front. While dancing and singing, all the devotees in front of Lord Jagannath kept their eyes on him. Chaitanya Mahaprabhu then went to the end of the procession with the Sankirtan performers. His eyes and mind fully absorbed in Lord Jagannath, Chaitanya Mahaprabhu began to play the drama of the song with his arms. So, I don't know, you can imagine, what is Lord Chaitanya doing? He's, you know, some devotees like ladies do Bharatnatyam, and so in that case then there's all these different mudras, movements of the arms, and so on, face, which are meant to express different types of ecstasies. Szóval nem tudjuk, hogy az Úr Chaitanya pont mit csinál, de úgy elképzelhetjük, mint amikor a hölgyek ugye Bharatanátyam táncot végeznek, akkor a kezeiket mozdítják, és különböző arckifejezéseik vannak. Communication without speaking. Amikor valaki kommunikál anélkül, hogy megszólalna. You know, when those who are deaf and dumb, then they have sign language. A süket némáknak van a jelbeszéde. So this is also a kind of sign language. Ez is egyfajta jelbeszéd. And Lord Chaitanya was enacting this, the meaning of this drama. What does it actually mean? Az Úr Chaitanya ennek a jelenetnek az értelmét akarta megmutatni. Mit is jelent? When Caitanya Mahaprabhu was dramatically enacting the song, he would sometimes fall behind in the procession, and sometimes Lord Jagannath would come to a standstill. When Caitanya Mahaprabhu again went forward, Lord Jagannath's cart would slowly start again. So Lord Chaitanya was very much absorbed. Az Úr Chaitanya nagyon el volt merülve. Kirtan, absorbed in the Leela. Ment a kirtan, elmerült a lilában. Because it says here, he was dramatically enacting the song. Mert itt az volt, hogy eljátszotta a mozdulataival a dalt. So he was enacting a certain pastime. Eljátszott egy bizonyos kettelést. Now Lord Jagannath just sitting there on the cart. Az Úr Jagannath ott ült a szekéren. But in your mind, in Caitanya Mahaprabhu's mind, so many other things are going on. De Caitanya Mahaprabhu elméjében annyi más dolog ment. So in one sense, it's much more interactive than just Jagannath sitting there. Tehát sokkal több interakció volt, mintha csak Jagannath ott ült volna. So Caitanya Mahaprabhu really just doesn't forget about Jagannath, but you know, he's so absorbed that the cart's going forward and he's just going backward.
Tehát annyira el volt merülve, hogy nem, hogy megfeledkezett Jagannatról, de amiatt, hogy ennyire el volt merülve, volt, hogy a szekér ment, ő meg lemaradt. But Jagannath wants to see the drama, De Jagannath látni akarta az ő so he előadásmódját, stops. ezért megállt. It would be interesting if he was going backwards. Érdekes lett volna, hogyha hátrafelé megy. But generally he just either stops or starts. Általában csak megáll és elindul. Thus there was a sort of competition between Caitanya Mahaprabhu and Lord Jagannath in seeing who would lead. But Caitanya Mahaprabhu was so strong that he made Lord Jagannath wait in his car. Now, what does this strong mean? Obviously it's not physical strength. Mit jelent itt ez az erő? Bizonyára nem fizikai erőről van szó. Who's stronger, Jagannath or Caitanya Ki az Mahaprabhu? erősebb, Jagannath vagy Caitanya Mahaprabhu? Now when Lord Chaitanya and Lord Nityananda had a fight with the deities of Balaram and Krishna, Mikor az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda vitatkozott Krishna és Balaram murtiával, I mean a physical fight, fizikailag they were stronger. verekedtek, akkor ők voltak az erősebbek. So they were stronger than Krishna and Balaram. Erősebbek voltak, mint Krishna és Balaram. That was in Mother Sachi's dream. Ugye ez Sachi Matánál volt. So Srila Prabhupada here says in the purport, after giving up the company of the gopis of Vrindavan, Sri Krishna, the son of Nanda Maharaj, engaged in his pastimes in Dwarka. When Krishna went to Kurukshetra with his brother and sister and others from Dwarka, he again met the inhabitants of Vrindavan. Sri Chaitanya Mahaprabhu is Radha Bhavadyuti Suvalita. That is, Krishna himself assuming the part of Srimati Radharani in order to understand Krishna. Lord Jagannath Dev is Krishna, and Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu is Srimati Radharani. So these are the two identities that have to be very clear in the Ratha-yātrā. Ennek a két identitásnak nagyon világosnak kell lennie a Ratha-yātrán. One of the reasons why we bring Lord Chaitanya, Lord Nityananda to Ratha-yātrā. Az egyik ok, amiért az Úr Chaitanyát és az Úr Nityanandát is visszük a Ratha-yátrára. In one sense, Ratha-yātrā is not complete without the presence of Chaitanya A Mahaprabhu. Ratha-yātrá bizonyos értelemben nem teljes Chaitanya Mahaprabhu jelenléte nélkül. But in any case, either in the form of a deity or an unmanifest form, Chaitanya Mahaprabhu is there in Ratha-yātrā. De valójában akár murti formában, akár megnyilvánulatlanul Chaitanya Mahaprabhu mindig jelen van a Ratha-yátrán. And he's enacting this drama of meeting Krishna again in Kurukshetra. This is actually what this drama is about, the drama of this verse. Bemutatja ezt a színdarabot, és ez a színdarab igazából erről szól, hogy újra találkoznak a Brijbási Krishnával Kuruksétrán. And in that drama, Krishna has taken the role of Srimati Radharani in the body of Chaitanya Mahaprabhu. És ebben a színdarabban Srimati Radharani formája nyilvánul meg Chaitanya Mahaprabhuban. And Jagannath is Krishna. És Jagannath pedig Krishna. And now Srimati Radharani wants to bring him back. That we will come to. És itt Srimati Radharani vissza akarja őt vinni. So now I've gained the Lord of my life. Elértem az életem urát. So finally we've met. Végre találkoztunk. In the absence of whom I was being burnt by Cupid and withering away. Cupid means I was suffering from my love. Cupido azt jelenti, hogy szenvedtem a szerelmemben. Elsewhere, Srimati Radharani says, I left Krishna for happiness. Máshol azt mondja Srimati Radharani, hogy elhagytam Krishnát a boldogságért. But actually, all I got was suffering. De igazából csak szenvedést kaptam. And now that I've fallen in love with him, I can't get rid of this suffering. It's just increasing more and more. És hogy beleszerettem, nem tudok megszabadulni ettől a szenvedéstől, ez csak egyre fokozódik. Now, of course, that suffering is another type of bliss. Persze ez a szenvedés is egyfajta boldogság. For us, suffering is, for conditioned souls, suffering is suffering. Nekünk feltételekhez kötött lelkeknek a szenvedés a szenvedés. It's not bliss.
Nem öröm. But on the transcendental realm, the internal experience is like that. De a transzcendentális szinten a belső tapasztalat az öröm. And actually, it cannot be explained. És igazából nem lehet I was elmagyarázni. just speaking with Niranjan Maharaj yesterday. Yes. Tegnap beszéltem Niranjana Maharajjal, And you just can't explain this. és arról beszéltünk, hogy ezt nem lehet And in many elmagyarázni. places that is written, you can only taste it, you can only experience És it. sok helyen le van ez írva, hogy nem lehet elmagyarázni, csak tapasztalni, And until ízlelni you lehet. experience it, you don't know what it's like. Amíg nem tapasztalod, addig nem tudod, hogy miről van szó. So somewhere else it's also said that people who talk about prema don't know about it. Ja, máshol azt olvashatjuk, hogy akik a prémáról beszélnek, azok nem tudják, hogy mi If you az. know prema, you won't talk about it. Hogyha tudod, hogy mi az a préma, akkor nem beszélsz róla. And people who have prema don't talk about it. És akiknek meg van prémája, azok meg nem beszélnek róla. How are you ever supposed to find out what it's És like? akkor honnan kellene megtudnod, hogy You have milyen? to. It's only something that you can experience. Ezt csak tapasztalni lehet. And it's not unreasonable. It's like I can tell you that here's a big tub full of chocolate and strawberry and raspberry ice cream. Well, I mean, it's just all chocolate ice cream and coffee ice cream and mocha, and it's all poured over with chocolate. So you get an idea of what it's like. Hogyha beszélek róla, hogy itt van egy nagy tál teli csokifagyival, és eperrel, és málnával, és mokkás But it's csokifagyival. different than tasting it. Hogyha beszélek róla, az nem ugyanaz, mint kóstolni. It may really get your mouth watering, but you still can't taste it. Lehet, hogy folyik tőle a nyálad, de még mindig nem Only tudod way you kóstolni. taste it is when you put it in your mouth. Csak akkor tudod kóstolni, amikor beveszed a So szádba. we can give these type of examples, but ultimately we need to taste it. Tudunk beszélni ilyen példákról, de végső soron meg kell ízlelnünk. So Chaitanya Mahaprabhu leading Lord Jagannath towards Gundicha temple corresponds to Śrīmati Radharani leading Krishna towards Vrindavan. Now, they never took Krishna to Vrindavan. Sosem vitték el Krisnát Vrindávanba. Krishna stayed there for 2 months with them in Kurukshetra. Tehát, hogy ez nem következett be. Krisna ott volt 2 hónapig Kuruksétrán. Everybody else went back home. Mindenki más hazament. But Krishna then went back to Dwarka. És Krisna akkor visszament Dvárakába, And it was only after Dwarka that he then came to kill Dantavakra in Mathura, and from there he came back to Vrindavan. és csak Dváraka után ment el, hogy Maturába megölje Dantavakrát, és onnan ment vissza But Vrindávanba. in their minds, this desire of bringing Krishna, Az elméjükben olyan erős volt ez a vágy, hogy visszavigyék Krisnát, and although I've not read about it, but on the trip back from Kurukshetra to Vrindavan, that within the gopis' minds, this meditation that we're bringing Krishna back. és ha bár nem olvastam róla, de útközben, ahogy mentek vissza Dvárakából Vrindávanba, ott volt ez a meditációjuk, hogy most visszavisszük Krisnát. And of course, why do they want to bring Krishna back? És persze miért akarnák Krisnát visszavinni? Krishna said, well, come to Dwarka. He said, "No, we don't want to come to Dwarka. Come to Dwarka." Gyertek Dvárakába. And they say, well, we don't want to come to Dwarka. Mondták, hogy de mi nem akarunk Dvárakába jönni. So why not? Miért nem? Why won't the gopis go to Dwarka? Why are they suffering in Vrindavan? Miért szenvednek Vrindávanba? Miért nem mennek el Dvárakába? Well, first of all, we feel very intimidated by all of these soldiers and kshatriyas and elephants, and no elephants in Vrindavan. Mi nagyon zavarba jövünk ettől a sok katonától és elefántoktól. Vrindávanban nincsenek elefántok. Besides, this is a city. És különben is ez egy város. So you have that experience. As beautiful a city as it may be, it's a city. Van biztos ez a tapasztalatotok, hogy bármilyen gyönyörű is egy város, még mindig egy város. So only Krishna had 900,000 palaces. Krisnának volt
90 000 palotája. 900,000. 900 000 palotája. Queens, or altogether there were 900,000. Anyway, it was a big city. Minden esetre egy nagy város volt. So we have experience. Here we're in a city. Van tapasztalatunk erről, voltunk városokban. It's so different when you go to New Brajadam. Annyira más, mint amikor az ember elmegy Új Brajadámba. Such a peaceful atmosphere. Olyan nagyon békés a légkör. Aside from that, Krishna, you left your flute with your mother in Vrindavan. Ezen kívül ugye mondják, hogy a fuvoládat ott hagytad anyukádnál You have no Vrindávamban. flute. Nincs You nálad have no fuvola, peacock nincs feather. nálad pávatol, You're not dressed as a cowherd nem boy. tehénpásztor fiúnak vagy öltözve. We don't want to see you dressed as a kshatriya. Mi nem akarunk téged satriának öltözve We látni. just can't relate to any of this. Nem tudunk ezekhez viszonyulni. Besides, Vrindavan is our home. És emellett Vrindában az otthonunk. So we can't live outside of Vrindavan. Nem tudunk Vrindavanon kívül élni. So this symbolic festival of the cart is within the chariot. Krishna says, yantra rudani mayaya. This yantra, this chariot of the body, that similarly there's the chariot of the mind. Van ez a szimbóluma ennek a szekérnek, ahogy Krishna használja ezt a szót. Yantra, ugye van a testnek a szekere, az elmének a szekere. Manoraten atmani bhavatodahi. Manorat, just like Ratha-yātrā, so Manorat, the chariot of the mind. Hogy van a Ratha-yātrā, úgy van a Manoratha, az elmének a szekere. So on the chariot of their minds, they are actually bringing Krishna back to Vrindavan. Az elméjük szekerén valójában visszaviszi Krishnát Vrindávamba. Which is interesting because he's already in Vrindavan anyway. Ami különleges, mert eleve Vrindávamban van. And he's also in Dwarka. És Dvárakában is van. And now as well he's on this Ratha-yātrā festival where he becomes captured within the minds of the gopis. És a Ratha-yātrā fesztiválon pedig rabul ejtik a gópik az The elméjükben. Manorat. A Manoratán. So while Chaitanya Mahaprabhu was dancing, his ecstasy changed. Raising his two arms, he began to recite the following verse in a loud voice. So Lord Chaitanya would do this. He would chant these verses very often from the Bhagavatam. Az Úr Chaitanya ezt csinálta, nagyon gyakran énekelt verseket a Bhagavatamban. And these verses help in the meditation. És ezek a versek segítik a meditációt. And then he starts to explain those verses. És aztán el is magyarázza ezeket a verseket. Yako maharasa eva hivarasta eva chaitak shapaste chon milita malati sorabya proda kadambanila. Sa chaivasmi tatapi tatra surata vyapari lilo vido reva rodasi vetasi tarutale cheta samutkantate. That very personality who stole away my heart during my youth is now again my master. These are the same moonlit nights of the month of Chaitra. The same fragrance of malati flowers is there, and the same sweet breezes are blowing from the Kadamba forest. In our intimate relationship, I am also the same lover. Yet still my mind is not happy there. I'm eager to go back to that place on the bank of the Reva under the Vetasi tree. That is my desire. Now this is a interesting verse because it's not a scriptural verse. Ez egy érdekes vers, mert nem a szentírásokból származik. And so no one really could understand it. Only Swarup Damodar knew what it really meant. Senki se értette igazából, csak Swarup Damodar értette, hogy mit is jelent. It seems like a love song. Úgy tűnik, mintha egy szerelmes But dal it lenne. has many similarities with what the gopis are talking about when it comes to Vrindavan. De nagyon hasonlít ahhoz, amiről a gopik beszélnek Vrindavanról. And they're meeting with Krishna at Kurukshetra. És találkoznak Krishnával Kuruksétrán. Same moonlit nights of the month of Chaitra. A Chaitra hónapnak ugyanaz a holdvilágította éjszakája van. So if I
remember right, that's when this solar eclipse took place. Azt hiszem, hogy ekkor volt ez a napfogyatkozás. Same fragrance of malati flowers. Ugyanúgy érezni a málati virágok illatát. Malati flowers are really far out. Málati virágok nagyon csodálatosak. Same breezes are blowing from the Kadamba forest. Ugyanazok a szellők fújnak a Kadamba erdő felől. If devotees, I don't know, have devotees noticed the kind of garlands that Shyamasundar has in New Rajadam? Nem tudom, hogy baktáknak feltűntek-e azok a virágfüzérek, amiket Śrīmad-Bhagavatam visel új Rajadámban. If you look, you'll see he's usually wearing 2 garlands. Ha megnézitek, akkor látjátok, hogy általában 2 füzér van rajta. One is a multi-flower garland. Az egyik egy málati virágfüzér. And another one looks just like a kadamba flower. A másik pedig ugyanúgy néz ki, mint a kadamba virág. Comes from a bush. Egy bokorról van. And I've had 2 messages in the last week from devotees in Vrindavan asking, have you got malati flowers growing? I mean, have you got kadamba trees over there? 2 üzenetet is kaptam Vrindavanból baktáktól a múlt héten, akik kérdezték, hogy nálatok nőnek kadamba virágok. Unfortunately, until global warming warms up a little more, we won't be able to have them. Sajnos, ameddig a globális felmelegedés nem fokozódik, még egy kicsit addig nem lesz. But they're just like that. Round flowers, little spikes and so on. De pont olyanok, kerek virágok, Beautiful. apró kis virágok vannak benne. Gyönyörű. I am also the same lover. Ugyanaz a szerelmes vagyok. So Srimati Radharani is now feeling, now here I am. Remember, it's Lord Caitanya who is in the mood of Srimati Radharani. Śrīmati Radharani így érez, emlékezzetek rá, hogy itt az Úr Caitanya Śrīmati Radharani hangulatában van. When we say in the mood, it isn't that, Lord Chaitanya is Krishna and he's aware, I'm Krishna and now I'm sort of playing some role or something. Itt nem arról van szó, hogy az Úr Caitanya tudja magáról, hogy ő Krishna, és most valamilyen szerepet játszik. A good actor really loses himself or herself. Egy jó színész teljesen belefeledkezik a szerepében. When they get absorbed in a particular role, they forget who they are. Amikor elmerül egy szerepben, akkor megfeledkezik arról, hogy valójában ki is ő. That's even sometimes difficult when they go home from shooting or from being on the stage. És ez nehézséget tud okozni, amikor hazamennek a forgatásról, vagy a színpadról. Then they're still sort of acting in the role of whatever role they were playing. Még mindig benne vannak abban a szerepben, amit játszanak. So, if they go home and they were playing Frankenstein, it may not, you know who Frankenstein is? Hazamennek, és akkor Frankenstein-t játszanak. No? Tudjátok, hogy ki ez? Well, Frankenstein? Some monster. Egy szörny. But he is Krishna, Radharani. De ő Krishna, aki Radharani. He's identifying 100% with Śrīmati Radharani. 100%-ban Śrīmati Radharaniként azonosítja magát. I have already explained this verse. Now I shall simply describe it in brief. So this was back in Adi-lila volume, Madhya-līlā, chapter 1. Erről már volt szó a Madhya-līlā első fejezetében. Formerly, all the gopis of Vrindavan were very pleased when they met with Krishna in the holy place of Kurukshetra. Now, we've talked about that. Similarly, after seeing Lord Jagannath, Sri Caitanya Mahāprabhu awoke with the ecstasy of the gopis. Being absorbed in this ecstasy, he asked Swami Damodar to sing the refrain. So, when Lord Chaitanya sees Jagannath, that's Krishna. He can't think that there's no 2 Krishnas. There's only one Krishna. Amikor az Úr Caitanya meglátja Jagannathot, akkor azt gondolja, hogy ott van Krishna, nem hogy 2 Krishna van, csak egy Krishna van. So, therefore, his identity is either he's in the mood of Radharani or he's in the mood of a devotee. Tehát az ő identitása vagy az, hogy Radharaniként azonosítja magát, vagy egy baktaként. I mean by devotee, I mean a sadhaka. Bakta alatt azt értem, hogy mint egy szádaka. So, and this is, when
Krishna and Śrīmati Radharani disappeared, the gopis went looking for him. Amikor Krishna és Śrīmati Radharani eltűntek, akkor a gópik elmentek a keresésükre. And at a certain point they became so overwhelmed by separation that they started to identify as Krishna. És egy bizonyos ponton a távollét érzése annyira eluralkodott felettük, hogy Krishnaként kezdték azonosítani magukat. Yes. There's that seventh canto talks about how the sort of the worm, the grass worm that's caught by the wasp and is kept in its nest. A 7. énekben van szó erről a hernyóról, amit elkap a darázs és a foglyulejti. And he's just in fear. He's just meditating constantly on the wasp. És retteg, és állandóan a darázson meditál. So in his next life he becomes a wasp. És a következő életében darázs lesz belőle. So that can also happen in this life. Ez ebben az életben is meg tud In the történni. sense that by constantly being absorbed in thoughts of Krishna, gopis began to identify themselves with Krishna. Az ember állandóan elmerül a Krisnáról szóló gondolatokban, a gópik elkezdik magukat Krishnaként azonosítani. So in the mood of Krishna, they were exhibiting different pastimes. És akkor Krishna hangulatában különböző kefteléseket mutattak be. And now remember, all this comes just by when you sing these songs. És emlékezzetek rá, hogy mindez pusztán abból ered, hogy éneklik ezeket a dalokat. Yakomarahara, eva hibara, eva chaidva. So just saying these songs and meditating on them brings about a certain type of mood. Ezeknek a daloknak az éneklése és a rajtuk való meditáció felébreszt egy bizonyos You have hangulatot. experience of that even when you listen to any kind of music, whether it's devotional or non-devotional. Music brings out moods. Van erről tapasztalatotok, hogyha hallgattok zenét, legyen az odaadó zene, vagy nem odaadó zene, a zene az mindig felébreszt egy bizonyos hangulatot. That's why it's such a popular thing. Ezért olyan népszerű. I mean, music is just an integral part of people's lives. A zene az emberek életének szerves része. And probably 90% of music is all love songs. És a zenének valószínűleg a 40% a And szerelmes when you dalokból áll. listen to those love songs, És amikor hallgatod ezeket a szerelmes then you dalokat, feel romantic. akkor romantikus érzései That's the támadnak. whole idea. Ez a lényegük. So now Caitanya Mahāprabhu is also explaining this song and he's absorbed in that mood. Most itt az Úr Chaitanya is magyarázza ezt a dalt, el van merülve ebbe a So he's hangulatba. speaking to Jagannath. Jagannathhoz beszél. You are the same Krishna and I'm the same Radharani and we're meeting again in the same way that we met in the beginning of our lives. Many years have gone by. Sok-sok év eltelt. Krishna doesn't look any different. Krishna nem néz ki másképp, Gopis don't look any different. és a gopik se néznek ki másképp. Prema keeps you in looking the same. A préma hatására az ember ugyanúgy néz ki. So if you want to look this way in 50 years, you better get prema fast. Hogyha 50 év múlva is szeretnél így kinézni, akkor gyorsan szerezd meg a prémát. Or you need to get a blessing. Vagy egy áldást kell kapnod. Gopkumar got a blessing from his guru. Gopakumar kapott egy áldást a You gurujától. will always look this, you will never get older. Sosem fogsz megöregedni. Actually, he was being blessed by a spiritual body because what he looked like just like his swarup. Igazából egy lelki test áldását nyerte el, mert ahogy kinézett, az a szvarupája volt. So we're the same persons. Tehát mi ugyanazok vagyunk. Although we are both the same, my mind is still attracted to Vrindavan Dham. I wish that you will please again appear with your lotus feet in Vrindavan. Kurukshetra is crowded with people. There are elephants and horses and the rattling of chariots. In Vrindavan, however, there are flower gardens and the humming of bees and chirping of birds can be heard. So here we get reasons why Śrīmati Radharani wants to bring
Krishna back to Vrindavan. Tehát itt okokat talál, hogy Śrīmati Radharani miért is akarja Krishnát visszavinni Vrindavanba. Now when we have Ratha-yātrā, Amikor nekünk Ratha-yātránk van, this is Jagannath's mood. ez Jagannath hangulata. I don't know what everyone else's mood is going to be, whether they're out there to have a party, Nem tudom, hogy mindenki más milyen hangulatban lesz, hogy azért jöttök el, hogy lesz egy jó buli, but this is Jagannath's mood, de Jagannathnak ez a hangulata. and Jagannath's mood will be enhanced by our mood. És Jagannath hangulatát fokozni tudja a mi hangulatunk. So this mood of taking Krishna back to Vrindavan. Ez a hangulat, hogy Krishnát visszavisszük Vrindavanba. Okay, well, I mean, I'm not so advanced that I can be, I'm not a gopi taking Krishna back to Vrindavan. Mondhatjuk, hogy hát én nem vagyok olyan fejlett, mint egy gópi, hogy visszavigyem Krishnát Vrindavanba. Okay, but that's why this is here. De ez van itt. So you can remember how Lord Chaitanya remembered Jagannath coming back to Vrindavan. De tudtok emlékezni arra, hogy az Úr Chaitanya arra gondolt, hogy visszaviszi Jagannathot Vrindavanba. One of the principles of Gaura-līlā is that when we remember Chaitanya Mahāprabhu enacting pastimes or thinking about things, A Gaura-līlā egyik elve az, hogyha emlékszünk arra, hogy az Úr Chaitanya bemutatta a ketteléseit, then by His grace, those things will gradually manifest in us. akkor az ő kegyéből ezek a dolgok fokozatosan meg fognak nyilvánulni bennünk. We may not be qualified to think of those things, and we have no real identity by which to think of Krishna's pastimes in Vrindavan. Lehet, hogy mi nem vagyunk képesítettek, hogy ezekre a dolgokra gondoljunk, hogy nem tudunk azonosulni ezekkel a But when we vrindávani remember dolgokkal. how Chaitanya Mahaprabhu thought of these pastimes, then our entrance is through him. De tudunk gondolni arra, hogy Caitanya Mahāprabhu gondolt ezekre a kettelésekre, és rajta keresztül be tudunk lépni. Here at Kurukshetra, you're dressed like a royal prince, accompanied by great warriors. But in Vrindavan, you appear just like an ordinary cowherd boy, accompanied only by your beautiful flute. Here, there's not even a drop of the ocean of transcendental happiness that I enjoyed with you in Vrindavan. I mean, that's what it boils down to. Ez a lényeg. Is that there isn't a fraction of that happiness here than there. Hogy itt annak a boldogságnak egy apró töredékét sem lehet Here tapasztalni. meaning in Dwarka and in Vrindavan. Az itt az Vrindávant jelenti, Or az ott Kurukshetra in Vrindavan. Vagy Kuruksétrát és Vrindavan. Now these things, chirping of birds, flowing of the water, blowing of the breezes, this sounds like real scenic beauty. Ezek a dolgok, hogy csiripelnek a madarak, fúj a szellő, csobognak a vizek, ez olyan, mintha ilyen természeti szépség lenne. Is the scenic beauty making things enhancing our ecstasy? Természeti szépség fokozza az extázisunkat? That actually makes your love grow. De egyfajta uddipanaként viselkednek, egyfajta ilyen izgalmat okoznak, ami fokozza a szeretetet. Because they are all related to Krishna in a certain way, and they all bring about remembrance of Krishna. Mert mind valamilyen módon Krishnával kapcsolatban állnak, és Krishnára emlékeztetnek. I therefore request you to come to Vrindavan and enjoy pastimes with me. If you do so, my ambition will be fulfilled. Now, Kaviraj Goswami is speaking. I have already described in brief Śrīmati Radharani's statement from Śrīmad-Bhagavatam. In that ecstatic mood, Sri Caitanya Mahaprabhu recited many other verses, which is very, very similar to what she said here. In that ecstatic mood, Sri Caitanya Mahaprabhu recited many other verses, but people in general cannot understand their meaning. The meaning of those verses was known to Swarup Damodar Goswami, but he did not reveal it. However, Rupa Goswami has broadcast the meaning. So, Swarup Damodar Goswami knew, but he wouldn't tell anyone. Swarup Damodar Goswami értette, de nem mondta el senkinek. Rupa Goswami, he
He elaborated on all of these things in his books. Rupa Goswami kifejtette mindezt a könyveiben. Okay, so while dancing, Chaitanya Mahaprabhu again began to recite that verse which he tasted in the association of Swarup Damodar Goswami. So what's the verse? Ahuschate narudanaba padara vindam, same verse that I quoted earlier. Same verse I quoted earlier. Ugyanaz a vers, amit korábban idéztem. And this is, the last, that one verse that the gopis are speaking to Krishna at the close of the chapter in the Bhagavatam. Ez az a vers, amit a gópik mondanak Krisnának a Bhagavatam fejezet végén. Prabhupada says, gopis didn't like to meditate on Krishna's feet. Gópik azt mondják, hogy Prabhupád azt mondja, hogy a gópik nem szerettek Krishna lábai meditálni. They wanted to serve Krishna's feet. They didn't want to meditate on Krishna's Szolgálni feet. akarták Krishna lábát, nem meditálni rajta. They weren't interested in that. Ez nem érdekelte őket. So the gopis wanted to keep Krishna at home always. And in this way the minds were always absorbed in Krishna consciousness. Such pure Krishna consciousness can arise only in Vrindavan. So to really be in the proper consciousness of Ratha-yātrā, Tehát a megfelelő tudatban kell lenni a Ratha-yātrán. then to be in the suitable consciousness, Ahhoz, hogy megfelelő tudatban legyünk a Ratha-yātrán, then you have to be thinking of we are taking Jagannath to Vrindavan. azt kell gondolni, hogy Jagannathot Vrindavanba visszük. And when we get to, what's it called? Városliget, then that's very resembles Vrindavan. És amikor a Városligetbe érünk, az hasonlít Vrindavanra. So it's only then that you can actually, what it says here, you can really taste such pure Krishna consciousness. Azt mondja, hogy csak akkor lehet megízlelni a tiszta Krishna tudatot. So Krishna consciousness movement and real Krishna consciousness means Tehát a valódi Krishna tudat azt jelenti, that you have to be in Vrindavan. hogy Vrindavanban kell lenned. Or you have to be in Vrindavan consciousness. Vagy Vrindavan tudatban kell lenned. I'm just going to, Lord Chaitanya is explaining this particular verse. Az Úr Chaitanya magyarázza ezt a verset. This is symptomatic of Caitanya-caritāmṛta. Ez jellemző a Caitanya-caritāmṛtára. Where are we? Yes. Anyera hridayamana Mauramana Brindavana Manevane Ekakari Jane Tahantomara Padadvaya Korahaja Diudaya Tobatomara Purna Kripa Mani. Speaking in the mood of Srimati Radharani, Chaitanya Mahaprabhu said, for most people, the mind and the heart are one. But because, so now people always ask, what are we talking about when we're talking about the heart? So here Lord Chaitanya says, the mind and the heart. Az emberek mindig kérdezik, hogy miről van szó, amikor a szívről van szó, és itt az Úr Chaitanya mondja, hogy a szív és az elme. But because my mind is never separated from Vrindavan, I consider my mind and Vrindavan to be one. My mind is already Vrindavan, and since you like Vrindavan, will you please place your lotus foot there? I would deem that your full mercy. So when they're saying that put your lotus feet in our hearts, it really means bring your lotus feet back to Vrindavan. Mikor azt mondják, hogy tedd a lótuszlábad a szívünkbe, ez igazából azt jelenti, hogy hozd a lótuszlábad Vrindavanba. Prananata Shunamora Satya Nivedana Vraja Ama Rashadana
tahantomara sangama napaye nahirahi jivana. My dear Lord, kindly hear my true submission. My home is Vrindavan, and I wish your association there. But if I do not get it, then it will be very difficult for me to keep my life. So, this is not an exaggeration. Ez nem túlzás. One of the symptoms of separation, last symptom is death. A távolét érzésének az egyik szimptomája, az utolsó, az a halál. It is a possibility. Tehát egy lehetséges dolog. He was telling me that recently. I think it was Shambhi Hari, that some lady died. Valaki nemrég mondta ezt nekem, talán They'd been Shambhi married Hari. for 60 years, 70 years or something like that. Meghalt egy hölgy, 50-60 évig voltak házasok. And just out of separation, the husband just died a couple of days later. És a hiányérzet miatt a férj is meghalt pár nappal később. Purve uda vadvare eba shakshat aranare yoga jnana kahila upaya. Tumi vidagda kripamaya jana amara redaya moreache kahitena yuya. My dear Krishna, formerly when you were staying in Mathura, you sent Uddhava to teach me speculative knowledge and mystic yoga. Now you yourself are speaking the same thing. But my mind doesn't accept it. There's no place in my mind for Jnana Yoga or Jnana Yoga. Although you know me very well, you're still instructing me in Jnana Yoga and Jnana Yoga. It is not right for you to do so. Very interesting what Prabhupada's talking about here in the purport. Nagyon érdekes, amit Prabhupád itt a magyarázatban mond. Instead of cultivating speculative knowledge or practicing mystic yoga, a devotee should worship the deity in the temple and continuously engage in the Lord's service. Temple deity worship is realized by devotees to be the same as direct service to the Lord. For Krishna, there's no distinction between matter and spirit. A devotee constantly engaged in deity worship according to the rules and regulations laid down in the Shastra and given by spiritual master, realizes gradually that he is in direct contact with the Supreme Personality of Godhead. So that's a very important thing that Srila Prabhupada and the Bhagavatam, Acharyas in their commentaries emphasize the importance of deity worship. Egy nagyon fontos dolog, amit Srila Prabhupád annyira hangsúlyoz, és az ácsárják és a magyarázataik annyira hangsúlyozzák a murti-imádat fontosságát. Now, especially Prabhupada says that it is compulsory for grihastas. És Prabhupád azt mondja, hogy főleg a grihasztáknak fontos. All acharyas say that. Minden ácsárja ezt mondja. That without deity worship, grihastas will get too entangled. Murti-imádat nélkül a grihaszták túlságosan le lesznek kötve. They have to have direct contact with the Lord. Nagyon lényeges, hogy közvetlenül kapcsolatban legyenek az Úrral. So sometimes I make that joke. Néha mondom ezt a viccet. That either you become a pujari or you become a pujari. Vagy pujari leszel, vagy pujari. Nincs fordítás. Vagy az ürüléket imádod, vagy a murtikat. Needs a minute for this fisherman's friend to act.
Next. Chittakadi Dhamahaitu Vishaya Chahi Lagaite Yatnakari Narikadi Bare Tare Jnana Shiksha Karaha Lokahasana Mara Stana Stana Nakaravi Chare. Chaitanya Mahaprabhu continued, I would like to withdraw my consciousness from you and engage it in material activities. But even though I try, I cannot do so. I am naturally inclined to you only. Your instruction for me to meditate on you are therefore simply ludicrous. In this way, you are killing me. It's not very good for you to think of me as a candidate for your instruction. Here's a sentence from the purport. Van egy magyarázatból egy mondat. Even if a pure devotee wanted to, his mind would not allow him to do so, which is to think about something else other than Krishna. Vagyis egy tiszta bakta, még ha akarná is, az elméje nem engedné, hogy bármi másra gondoljon, mint So Krishna. once again, as we started, Krishna consciousness means to be always thinking about Krishna. Még egyszer mondom azt, amivel kezdtük, hogy a Krishna tudat azt jelenti, hogy mindig Krishnára emlékezni. Now one thing is that we think about Krishna by effort. Egy dolog, amikor ez egy erőfeszítés And the által other történik. is that we just think about him spontaneously. A másik, amikor csak spontán módon rágondolunk. And so here, Śrīmad-Bhagavatam says that I would like to think about other things, but I can't. Itt Śrīmad-Bhagavatam azt mondja, hogy szeretnék más dolgokra gondolni, de nem tudok. My mind is just naturally drawn to you. Az elmém természetesen vonzódik hozzá. So that's called spontaneous devotion. Ezt hívják spontán odaadásnak. So you don't have to practice it because it's spontaneous. It happens by itself. Nem kell gyakorolnod, mert spontán, magától So he történik. says, I'm naturally inclined to you only. Azt mondja, hogy természetesen csak feléd vonzódom. Nahi gopi Yogishvara Padakamala Tomara Jnana-caritāmṛta Besan Dosha Tomara Vakya Paripari Taramadye Kutinati Shuri Gopira Arobad Hirosha. The gopis are not like mystic yogis. They will never be satisfied by meditating on your lotus feet and imitating the so-called yogis. Teaching the gopis about meditation is another type of duplicity. When they are instructed to undergo mystic yoga practice, they are not at all satisfied. On the contrary, they become more angry with you. So don't tell us to meditate. We just get upset when you do that. Nem mond nekünk, hogy meditáljunk, ez csak felbosszant minket. Oh, I forgot to mention that. Interestingly, all the acharyas state in their commentary to that last verse spoken by the gopis. Elfelejtettem említeni, hogy az összes ácsárja magyarázatában megjegyzi ehhez az utolsó vershez, amit a gópik mondanak. That because the cowherd boys like Sridham, hogy mint a tehénpásztor fiúk, mint Sridham, like he's mentioned by name, ő név szerint van because they're említve, not feeling the same separation as the gopis, mivel ők nem ugyanazt a távollétet érzik, mint a they gópik, didn't come to Kurukshetra. ők nem jöttek el They stayed Kurukshétrára. there to take care of the cows. Ők ott maradtak gondoskodni a tehenekről. They weren't there.
Nem voltak ott. Deha smriti nahadyara shamshara kupa kahirātara taha haite nachahehu para virahasha mudrajvale kamatimin gile gile gopigane nehatara para. The gopis are fallen in the great ocean of separation, and they are being devoured by the Timingala fish, which represents their ambition to serve you. The gopis are to be delivered from the mouths of these Timingala fish, for they are pure devotees. Since they have no material concept of life, why should they aspire for liberation? The gopis do not want that liberation desired by yogis and jnanis, for they are already liberated from the ocean of material existence. The hierarchy of spiritual development is very elaborately described in that Śrīmad-Bhagavatam. A lelki fejlődés hierarchiáját nagyon részletesen írja le a Śrīmad-Bhagavatamrita. Where liberation is in the area between the material world and spiritual world. Ahol a felszabadulás az anyagi világ és a lelki világ közötti területen van. It's the neti-neti world. Ez a neti-neti You're világ. not here, you're not there. Nem vagy itt se, nem vagy ott se. So and therefore it's a very abominable place. Ezért egy nagyon sérülékeny hely. Because you can't serve here, you can't serve there. Nem tudsz szolgálni itt se és ott se. But there is a sort of pleasure. De van egyfajta öröm. And that is that because you're not in the material world, you're not suffering. És ez az, hogy mivel nem az anyagi világban vagy, ezért nem szenvedsz. But because you're not in the spiritual world, there's no ananda. De mivel nem vagy a lelki világban se, ezért nincs ánanda. So there's sukha. Van sukha, Or brahmananda, but it's different than Vaikuntha de ez ananda. más, mint a Vaikunta ánanda. And devotees, technically speaking, who are always absorbed in Krishna consciousness are beyond liberation. És a bakták technikai szempontból, akik a Krishna tudatot gyakorolják, túl vannak a Because felszabaduláson. Krishna consciousness is beyond liberation. Mert a Krishna tudat túl van a felszabadulás So szintjén. Krishna consciousness is beyond liberation. Tehát a Krishna tudat az túl van a felszabaduláson. Although we may be sometimes or many times experiencing the miseries of material existence. De mi meg lehet, hogy tapasztaljuk néha, vagy általában az anyagi lét szenvedését. We suffer them because of our karma, Szenvedünk a karmánknak and we köszönhetően, suffer them just because we're here in the material world. és szenvedünk pusztán amiatt, hogy itt vagyunk az anyagi világban. So Prabhupada says, one does not need to make a separate attempt to become liberated. Just engage in the service of the Lord, you become liberated automatically. And so he quotes Bilvamangal Thakur, Mukti Swayam Mukutilan Mukulitanjali Sevate Asman. So liberation stands before me with folded hands, begging to serve me. Nem kell külön erőfeszítést tenni a felszabadulásra, az Úr szolgálatát végezve az ember automatikusan felszabadul, és aztán Bilvamangal Thakurt idézi Prabhupád. Sayuja Devi, usually devotees really run when they see her. Sayuja Devi, hogyha a bakták meglátják őt, akkor általában elszaladnak. It's quite we're almost finished. Almost finished. Well, it's yes, quite a unpalatable identity to be Nagyon in. kellemetlen identitása valakinek ez a Sayuja Devi. Vrindavana, Govardhana, Yamunapu, Linavana, Shri Kunje,
Rasadika Lila Shri Brajera Brajajana Mata Pita Bandhugana Badachitra Kemani Pasha Rila. So Lord Chaitanya is singing these things in Ratha-yātrā. Tehát az Úr Chaitanya énekli mindezt a These Ratha-yātrán. are also, one can imagine, things that are pleasing for Jagannath to hear Ezek olyan dolgok, amiket Jagannath örömmel and hallgat, very attractive for devotees. és nagyon vonzóak a bakták számára. And now the gopis are really intimidating Krishna. És most a gópik nagyon megszégyenítik Krisnán. It is amazing that you've forgotten the land of Vrindavan. And how is it that you've forgotten your father, mother, and friends? How have you forgotten Govardhan Hill, the bank of the Jamuna, and the forest where you enjoyed the Rasa-līlā dance? I mean, it's they're what we call getting heavy with Krishna. Someone who forgets their parents is, you know, like a non-entity. Itt kezdenek nagyon durva szavakkal szólni Krisnához. So, Valaki, aki megfeledkezik a szüleiről, az... What's wrong with you? Have you forgotten? And this comes up a lot. Balaram in Dwarka, sometimes he's like sort of loses his temper. Ez sokszor előkerül ez a hangulat Balarám Dvárakában is néha, hogy elveszti a He fejét. says, what's wrong with you? You sent Uddhava, he came back and he told you how miserable everybody was. Elveszti a türelmét, ugye azt mondja, hogy elküldted Uddhavát, mi baj van veled? I came back, I told you how miserable they were. Elmentem én, visszajöttem, mondtam neked, hogy mennyire szenvednek. Don't you have any feeling in your heart? Nincsenek Are you érzések like a szívedben? stone-hearted? Kőszívű vagy? Next one. Vridagda Mridusadagana Shushila Snigda Karuna Tumi Tomara Nahi Dosha Basha Tabede Tomara Mana Nahi Smare Brajajana Se Amara Durdaivabi Lasha. Krishna, you're certainly a refined gentleman with all good qualities. That's a switch from what they said before. You're well-behaved, soft-hearted, and merciful. I know that there is not even a tinge of fault to be found in you, yet your mind does not even remember the inhabitants of Vrindavan. This is only my misfortune and nothing else. We'll stop the bhajan because it will take too long. Itt volt egy hangulatváltás, és most már a bhajan nem fogjuk folytatni, mert túl sokáig tartana. I do not care for my personal unhappiness, but when I see the morose face of your mother Yashoda and the hearts of all the inhabitants of Vrindavan breaking because of you, I wonder whether you want to kill them all. Is it that you want to enliven them by coming there? Why is it you're simply keeping them alive in a state of suffering? That's a pretty heavy thing to say. Do you want to kill all your parents and relatives and friends? Elég erős ez a kijelentés, hogy meg akarod ölni a szüleid és a rokonaid és a barátaid? And if you don't kill them, then it's even worse. You're making them just suffer. És ha nem ölöd meg őket, akkor még rosszabb, mert csak kínzod őket. The inhabitants of Vrindavan do not want you dressed like a prince, nor do they want you to associate with great warriors in a different country. They cannot leave the land of Vrindavan, and without your presence, they are all dying. What is their condition to be? My dear Krishna, you are the life and soul of Vrindavan Dham. You are especially the life of Nanda Maharaj. You are the only opulence in the land of Vrindavan, and you are very merciful. Please, come and let them live. Kindly keep your lotus feet again in Vrindavan. That's such a very
beautiful verse. Ez egy nagyon gyönyörű vers. And Prabhupada says that is the purport of the Ratha-yātrā cars going to Jagannath Puri to the Gundicha temple. És Prabhupád azt mondja, hogy ez a jelentése annak, hogy a Ratha-yātrā szekér Jagannath Puriból a Gundicha templomba megy. Interestingly, Kaviraj Goswami doesn't break the poetry. He keeps in that same tune. Érdekes, hogy Kaviraj Goswami nem változtatja meg a versmértéket, ugyanazt folytatja. After hearing Śrīmati Radharani's statements, Lord Krishna's love for the inhabitants of Vrindavan was evoked, and his body and mind became very perturbed. After hearing of their love for him, he immediately thought himself to be always indebted to the residents of Vrindavan. Then Krishna began to pacify Śrīmati Radharani as follows. Okay, Chaitanya Mahāprabhu as Radharani is speaking, now Jagannath is speaking. Tehát Chaitanya Mahāprabhu beszélt, mint Radharani, most pedig Jagannath beszél. Same beautiful verses. Ugyanazok a gyönyörű versek. My dear Śrīmati Radharani, please hear me. I am speaking the truth. I cry day and night, simply upon remembering all you inhabitants of Vrindavan. No one knows how unhappy this makes me. And it's true. At night, Krishna is laying beside his wives. És ez igaz, hogy esténként Krishna fekszik a feleségei mellett. And he's speaking in his sleep. És álmában beszél. Anyone speak in their sleep? Van, aki beszél alvás közben? You speak in your sleep. But he's talking about Śrīmati Radharani and other gopis and all kinds of intimate things. De Śrīmati Radharaniról és más gópikról beszél, és bensőséges dolgokról. So you wake up at night and you hear your husband talking about some other woman. Felébredsz éjszaka, és hallod, hogy a férjed egy másik nőről beszél. And Krishna gets up in the morning and he's just crying. És Krishna felébred reggel, és csak sír. And during the day, sometimes he sees something and he cries. És van, hogy napközben meglát valamit, és elsírja magát. Especially if he gets a letter from Vrindavan. Főleg, hogyha kap egy levelet Vrindavanból. He receives some kinds of message from somebody. Kap valamilyen üzenetet valakitől. We don't have much time, otherwise I'd look it up, Padyavali. Nincs időnk rá, különben kikeresném a Padjavaliból. Sri Krishna continued, all the inhabitants of Vrindavan Dham, my mother, father, cowherd boyfriends, and everything else are like my life and soul. And among all the inhabitants of Vrindavan, the gopis are my very life and soul. And among the gopis, you, Śrīmati Radharani, are the chief. Therefore, you are the very life of my life. And here in the purport, Prabhupada is saying, Śrīmati Radharani is the center of all Vrindavan activities. In Vrindavan, Krishna is the instrument of Śrīmati Radharani. And then, same purport, Prabhupada says, Krishna is simply her decoration. So, and then in another place, Prabhupada says, Krishna is a plaything for Radharani. Máshol azt olvassuk, hogy Krishna Śrīmati Radharani játékszere. So this is the mood of Gaudiya Vaishnavas. Tehát ez a Gaudiya Vaisnavák hangulata. We're the Krishna consciousness movement. Mi a Krishna töltős mozgalom vagyunk. Why are we the Krishna consciousness movement? Miért vagyunk a Krishna töltős mozgalom? Because Śrīmati Radharani is the personification of Krishna consciousness. Mert Śrīmati Radharani a Krishna tudat megszemélyesülése. She's always Krishna conscious. Ő mindig Krishna tudatos. And those devotees who are serving her are always trying to make her more and more conscious of Krishna. És azok a bakták, akik őt szolgálják, mindig próbálják őt tudatosabbá tenni Krishnáról. So this is actually in Prabhupada's Mahāprabhu Dharma, he sort of says that actually this is Śrīmati Radharani's movement. A Mahāprabhu Dharma című dalában Srila Prabhupád azt mondja, hogy ez a mozgalom igazából Śrīmati Radharani mozgalma. So for
We are learning our business, or our Gaudiya Vaishnavas, for them, ultimately, Śrīmati Radharani is the worshipable deity. A Gaudiya Vaisnavák imádott istensége, tehát Śrīmati Radharani. And they serve and worship Krishna because he is Śrīmati Radharani's instrument, decoration and beloved. És Krishnát azért imádják és szolgálják, mert ő Śrīmati Radharaninak a dísze és az ő imádatának a tárgya. Now Jagannath says, "My dear Śrīmati Radharani, I'm always subservient to the loving affairs of all of you. I'm under your control only. My separation from you and residence in a distant place have occurred due to my strong misfortune. When a woman is separated from the man she loves, or a man is separated from his beloved woman, neither of them can live. It is a fact that they live only for one another. For if one dies and the other hears of it, he or she will die also." So this is that example. A loving, chaste wife and a loving husband who desire all welfare for each other in separation and do not care for personal happiness, desire only one another's well-being. Such a pair certainly meet again without delay. Now, Krishna really speaks some interesting things. You are my most dear, and I know that in my absence you cannot live a moment. Just to keep you living, I worship Lord Narayan. By his merciful potency, I come to Vrindavan every day to enjoy pastimes with you. I then return to Dwarka. Thus you can always feel my presence here in Vrindavan. Our love affair is more powerful because of my good fortune in receiving Narayan's grace. This allows me to come here unseen by others. I hope that very soon I will be visible to everyone. Just very interesting. Prabhupada he has this one-page purport. Nagyon érdekes, hogy Prabhupád itt egy oldalas magyarázatot fűz. And he's just writing. Due to his intense love, the pure devotee always sees Lord Krishna present within his heart. And then... I don't know where you are in the purport. Oh, okay, doesn't matter. And then he says, all glories to Govinda, the primeval personality of Godhead. It's just, you know, and then he continues writing. In the middle of this paragraph, Prabhupada just says, all glories to Govinda. Tehát itt azt írja Prabhupád, hogy mély szeretetében a tiszta bakta mindig látja, hogy az Úr Krisna jelen van a szívében. Minden dicsőséget Govindának, az elsődleges istenség személyiségének. A magyarázat közepén csak berak egy ilyet. Hogy devotees who are absorbed in thoughts of Krishna will soon see Krishna face to face without a doubt. And here Prabhupada repeats this thing, that by practicing Krishna consciousness we go back to Godhead. I have already killed all the mischievous demons who are enemies of the Yadu dynasty, and I've also killed Kamsa and his allies. However, there are 2 or 4 demons still living. I want to kill them, and after doing so, I shall very soon return to Vrindavan. Please know this for certain. I wish to protect the inhabitants, so why didn't you come back? Why didn't you kill them from here? I wish to protect the inhabitants of Vrindavan from the attacks of my enemies. I don't want my enemies, I had enough of it in my youth. Tehát miért nem innen ölted meg az ellenségeidet? Hát már elegem volt belőlük fiatalkoromban. So all of these demons were coming and they put the Brijbasis to such difficulty. Jöttek ezek a démonok, és annyi nehézséget okoztak a Brijbasiknak. So I don't want to do that anymore. Már ezt nem akarom folytatni. Or they will come here and they will hold you all hostage. Vagy majd ide jönnek, és rabul ejtenek benneteket. In order to get back at me. Hogy nekem okozzanak nehézséget. So that's why this is not my base. Vrindavan is not my base. Ezért nem Vrindavan a bázisom. That's why I remain in my kingdom. Ezért maradok a királyságomban. And that kingdom is also in the sea, so they can't even get at it.
És ez a királyság az a tengerben van, úgyhogy nem tudnak oda jönni. Otherwise, I'm indifferent to my royal position. Máskülönben közömbös vagyok a királyi helyzetben. Whatever wives, sons, and wealth I maintain in the kingdom are only for the satisfaction of the yadus. I don't have any real personal attachment to my wives or children. Személyesen én nem ragaszkodom a feleségeimhez és a gyerekeimhez. I'm only playing this role of being a husband and a father to please them. Csak azért játszom ezt a szerepet, hogy férj és apa vagyok, hogy örömet okozzak nekik. But actually, I only love you. De valójában csak titeket szeretlek. Your loving qualities always attract me to Vrindavan. Indeed, they will bring me back within 10 or 20 days, and when I return, I shall enjoy both day and night with you and all the damsels of Vrindavan. While speaking to Śrīmati Radharani, Krishna became very anxious to return to Vrindavan. He made her listen to a verse which banished all her difficulties and which assured her that she would again attain Krishna. So what is that verse? Mi ez a vers? Mai bhaktir hibhutanam mamritat bhaiva kalpate dishya yadasin matsneho bhavatinam madarpanam. So same thing that he spoke in Kurukshetra, now Jagannath is speaking to Caitanya Mahāprabhu. Amit Kuruksétrán elmondott, ugyanezt mondja most Jagannath Caitanya Mahāprabhunak. Devotional service unto me is the only way to attain me. My dear gopis, whatever love and affection you've attained for me, by good fortune, is the only reason for my returning to you. That's where we stop. Itt állunk meg. And thank you everyone for being so patient. Köszönöm mindenkinek, hogy ilyen türelmesek voltatok. And that's part of the Lord's dancing at Ratha-yātrā. És ez része az Úr táncának, a And Ratha-yātrán. there's the Beda-kirta pastimes, and this is also described earlier. Van aztán a Bédakirtan kettelés, erről korábban is volt szó. It's the major festival of Jagannath Puri. Ez a fő fesztiválja Jagannath Purinak. I don't know who saw yesterday. Did I ask that in the beginning about the picture? No. Did you see, anyone see the Néztétek tegnap a Ratha-yātrā? Ratha-yātrát Puriból, amit közvetítettek? You were there last year. Te tavaly ott voltál. You didn't go. This year? No, not, now you weren't there. When were you in Jagannath Puri? In December. Oh, in December you were there. Not for Ratha-yātrā. One day, I always wanted to go. I never went. Mindig el akartam menni, de sosem mentem el. One day we should all go to Egyszer Jagannath menjünk Puri. el mindannyian. Close up the temples. Bezárjuk a templomokat. We just go to Puri Elmegyünk for Puriba, Ratha-yātrā. Ratha-yátrára. It's warm. Meleg But van. I don't think it was as hot as here. De nem hiszem, hogy olyan meleg volt ott, It mint was itt. hotter here than it Itt was there. melegebb volt, mint Puriban. Radha Krishna Prabhu says it's okay. Ráda Krishna Prabhu azt mondja, hogy rendben van. Anyway, we're seeing Jagannath. Minden esetre látjuk And Jagannathot. Thursday we're going to be doing Śrīmad-Bhagavatam. Csütörtökön lesz a Śrīmad-Bhagavatam. And once again, donations for Ratha-yātrā, Śrīmad-Bhagavatam are welcome. And info is being put up again. Just in case you didn't manage to write it down, don't write it down. Just take a picture with your telephone. Örömmel fogadunk Or minden a screenshot, adományt just keep a screenshot if you're watching on your telephone. a Ratha-yátrára vagy a Śrīmad-Bhagavatamra. Most mindjárt megjelenik újra az információ, amiről az elején is beszéltünk, hogy hova tudjátok küldeni, csak csináljatok egy képernyőképet, And you get the blessing of Lord Jagannath. és elnyeritek ezzel Jagannath áldásait. And you get the blessing of the temple president of Budapest. És a budapesti templom prezident áldásait is elnyeritek, So he doesn't have to go into minus from the expenses of the Ratha-yātrā hogy festival. ne menjen mínuszba a templom a Ratha-yātrā fesztivál miatt. Jagannatha Swami Nayana Patagami Nayana Patagami Bhavatu me
Jagannath Swami Nayana Patagami Nayana Patagami Baba Tume Jaya Jagannath Jaya Jagannath Jaya Jagannath Jaya Jagannath Jaya Jagannath, Jaya Jagannath, Jaya Jagannath, Jaya Shri Bhadra, Jai Baladev ki Jai, Jai Hare Krishna Srila Prabhupada ki Jai, Jagannath Swami ki Jai. Oh yes, by the way, I don't know what's happening next week. Nem tudom, hogy jövő héten Next mi lesz, Sunday. jövő vasárnap. Here there will be nothing because everyone will have been dead from Ratha-yātrā. Itt nem lesz semmi, mert mindenki halott lesz a Ratha-yātrā után. But we may, the camera may be here. De a kamera lehet, hogy itt lesz. And we may give a class, if we don't, Hare Krishna. És lehet, hogy tartunk leckét, ha nem, akkor Hare Krishna. But we will be letting you know in a couple of days, and you'll be able to see it on the site, whether it's happening De or fogunk not. tájékoztatni benneteket, és a honlapon fogjátok látni. And we will try to be broadcasting some nice, we will have evening, Devamrita Swami Maharaj is coming Thursday night. Devamrita Maharaj jön csütörtök este. So after Ratha-yātrā in New Brajadam, because on Monday we'll go to New Brajadam. Ratha-yātrā után hétfőn visszamegyünk Új Brajadámba. We will be having these discussions that we used to do with Niranjan Swami Maharaj also in Mayapur. És lesznek ilyen beszélgetések, amiket Niranjan Maharajjal is folytattunk So Mayapurban. for the evening program we'll have a topic, and we'll just try and get into that, and maybe we'll invite one or two senior devotees, Radha Krishna Prabhu, he's with us, to participate. És akkor este lesz valamilyen téma, és fogunk erről beszélgetni, lehet, hogy meghívunk néhány idősebb baktát, Radha Krishna Prabhut, hogy vegyenek részt. And that we will try to make available to everyone. És ezt majd megpróbáljuk közvetíteni, So mindenkinek elérhetővé if the tenni. manpower is there, we will also be showing that. Hogyha lesz elég ember, akkor fogjuk azt is So közvetíteni. thank you very much, and Hare Krishna Srila Prabhupada ki Jai. Hare Krishna mindenki, köszönjük szépen, nagy türelmet. Prabhu Nityananda Shri